Na Hanó, sziasztok srácok, csodálatos kedvet mindenkinek. Még mielőtt kameraképet váltok, előre elmondanám, hogy szent fényveszély van, úgyhogy retinádra figyeljél. De még milyen? Valamit ezzel már kezdeni kell, mert ez tűrhetetlen állapot. Úris, hát megfürdőzünk Jézus fényével, azt a kurva eget. Sziasztok hölgyek! Szia Holly, szia Moira, szia Csigusz! Hát mi a fene történik? Ö, Várjál gyors, kameraképet váltok, és akkor így annyira ne... így annyira nem durva. Hogy telik a kedd, hölgyek, meséljetek. És közben üdvözlet a lurkoló uraknak is. Ó, hogy nyalnám meg az... Micsodát? Hogy elnézést, várja, lejjebb halkítom a Messenger-t. Lehet, hogy kapok majd egy hívást, amit föl kell vennem, ezért előre is elnézést könyörgök. Bár kétlem, de azért résen leszek. Punyadás, értem. Minden világos. Na, legalább nem kell megvilágítás külön. Lehet egyébként kéne. Ez így vajon mennyire durva? Várjál csak. Ja, még jó, most feltöltöttem kivételesen, okos voltam és használtam az agyam. Most feltöltöttem. És direkt leteszteltem adás előtt, ez a maximum, amit le tudok engedni a redőnyből. Amid, na, már te is kezded, Holly. Ahogy a cím írja egyébként, AC-ked lenne, de annyira nincs hozzá kedvem, hogy ez valami fergeteges. És mivel itt vasárnap nagy honkályozások voltak, illetőleg ma kijött hozzá egy történet folytatás előzetes, plusz egy új karakternek az előzetese, nem tudom megállni, hogy ne pörgessük meg egy kicsit. Plusz a történetben jelen pillanatban úgy állunk, hogy sehogy, szóval ma ez lesz. Azt hiszem a jövő héten jön hozzá az új update. Azért jó egyébként most, hogy felfedeztem ezt a Honkait, mert eddig is fel volt fedezve csak stream ügyileg. Mert ingyenes, most van benne content, úgyhogy spórolós időszak. Nem egyébként. Van még egy csomó game, amit végig kéne vinni. Csak belefásultam egy kicsit az elmúlt hetekben, sok volt az open world, úgyhogy ebből most egy picit visszavennék. Nem olyan szörnyű, mint amilyennek tűnt. Haskó rendben van, viszont kicsit kerülöm a Twitch-es életet, és kivettem egy kis szabit konditól, hogy regenerálódjon a maradék agyam. Ja, meg felmondtam a csába. És most nem is melózol, Csigusz, vagy már találtál azóta új munkahelyet? Mert valamit, mintha mondtál volna, hogy ott mindent te csináltál, meg sok volt a stressz. Keményen látom a jövőt, immár 66. melóhelyemnek kb. 3 éven keresztül. Egyébként GG, hölgyem. Hogyha nem volt jó, akkor reméljük, hogy mi hamarabb találsz valamit, amiben kicsit tartósabban maradsz. Nekem tavaly 3 munkahelyem volt 1 év alatt, welcome to the club. Na hát, nekem meg ha minden igaz, majd a héten fog kiderülni, hogy mi a tosz van. Azt a hívást várom. Egyébként, de valószínűleg nem fognak felhívni, mert sok a melójuk, plusz ők tesznek nekem szívességet, úgyhogy majd holnap érdeklődöm. Ezért is van olyan hülyén megoldva az ütemezés. Úgyhogy a péntek az biztosan off. A pénteki stream az biztosan offos. Amennyiben... de hangos. Amennyiben összejön, a pénteki streamet fogom csütörtökön megcsinálni, és a csütörtökit pedig holnap. Úgyhogy egy kicsit eltoljuk. De hogyha összejön, akkor most 3 napon keresztül folyamat lesz stream, ha ezt is beleveszitek. Farki stream, ugye nem, csak családi program be van szervezve, és igen. Offline életem van, bevallom, egyre inkább offline életem van. Van élet, na, süti abban a pillanatban megérkezett. Urak, uraim. Azt mondja, ajajja.
Kedvenc anime kislány videósom. Megkapjátok a display capture-t, mert látom már be vagytok zsongva. Egy pillanat. Remélem a jó accountommal vagyok bejelentkezve. Megjöttek az anime lolik Tau és Süti személyében. Azt mondja, így élek, rohadjon ki pár... Fú, de utálom te. Addig pedig itt regenerálódjon a maradék agyad. Hát ezzel lehet, hogy vitatkoznak. Akartam is kérdezni, mi van a melóval. Most jövök állásinterjúról. Ugye hétfőn voltam, és abban maradtunk, hogy majd... illetve hétfőn, bazd meg? Múlt hét pénteken. És abban maradtunk főnökkel, hogy majd... mert ugye ez ilyen... Hát olyan, mint az Excel. Olyan bázisba dolgoznak, és... Na, várjál. Mindjárt mondom, csak ne felejtsem el, amit mondani akartam. Miért volt ilyen rövid? Na mindegy. Csigusz, nagyon-nagyon szépen köszönöm az ajándék szubot Taunak. A moderátor ne legyen már szub nélkül. Ez volt a 166. ajándék előfizetésed a csatornán, nagyon szépen köszönöm. Tau, tessék megköszönni a followerek védőszentjének, a subok anyjának és a subgiftek profétájának. Ja, most jó, 999-es a pingem, mindjárt megoldja, úgyhogy addig még visszatérek arra, amit mondani akartam. Múlt hét pénteken abban maradtunk, hogy majd ha befutnak az áprilisi adatok, akkor majd egy napot bent töltök a kollégával, kollega kiképez, én majd agresszívan jegyzetelek, utána meg majd kapok egy feladatot, amit önmagamtól kell kitöltenem, és hogyha jó lesz, akkor majd utána beszélünk. De ez valószínűleg a héten majd megbeszélésre kerül. Azt megint nincs Taunak szábja. Hát, ezt is neked kell csinálnom. Egyébként szia Tau, szia Süti, üdv uraim, remélem, hogy jól telik a keddetek. Nem olvas, azt se tudja, mire válaszol. Na. Farki stream, ugye? A leépülés Mekkája? Arra gondoltatok, ugye? Ezt gyakran mondják, nekem is nem. Ez miért volt ilyen rövid? Ja. Nekem? Hát... Nekem aztán nem. Max a streambe merülhet fel ez a kérdés, de úgy másban nem. Én itt off-stream tevékenykedtem egyébként, csak hogy a történetre tudjunk fókuszálni. Mára mennyire. Úgyhogy felupgrade-eltem a csapatot ilyen 20-as szintig, összegyűjtöttem mindent. Kurva nehéz volt úgy megcsinálni, hogy ne haladjak a történettel. Már meg volt kötve a kezem eléggé. De most akkor tovább megyünk. Előző adásban ugyebár fogadott minket a bolygónak az őrzője. Úgyhogy most jön majd a gebasz. Négy van Csiguszó. Ja, hogy az mi Csigusz? Mi az a nyalakodós csiga? Mi az úristen? Where's the heater outside? Ez elég hülye kérdés. Igen, most ugye az első bolygón leledzünk, aminek a klímája eléggé... kellemetlen. Ez a Geomaro, ez ja, nem látjátok mi. Várja. Várjál, mert nem látjátok. Addig hallgassátok. Ajaj, hogy a webkamerának és a kamera háttérnek is külön layere van. Így. The best.
Amúgy illik hozzád, nem azért mondom. Egy az egyben te vagy. Már emótája is van, azt Huna stream. Ez amúgy egy jogos kérdés. Sőt, egyébként Csigusz, mintha te mondtad volna is annó, hogy téged érdekel ez. Vagy félsz attól, amit tőlem kapnál a chaten? Vagy valamit visszaad az Isten? Ja igen. Na ezek a puzzle-ök. Össze kell kötni a két végit. A feladat. Ennyi. Legalább nem hiába követtem be a streamert, akinél az a szutyi van. Aha. Jelenleg emberutálatom van, úgyhogy hagyjál nyugodni. Az szép emberutálat, azt már minket is, na? Most mondjad. Valószínűleg úgyis csak mi lennénk ott a kezdetekben, Csigusz. Szegény Csigusz milyen chatje lenne általa... Ne... Általam? Blame Farki. Utál minket is. Nem tudom megerősíteni, sem cáfolni. Nem akarom Csiguszt piszkálni, ahhoz túl sok pénzt Már megint itt vagy? Ki leszel baszva? Hangmérnökömmel már tele a tököm. Pénz! Ott a pénz! Minden szabad perceteket a streamjén töltenéd. Egyébként... Sőt, én azt streamelném, ahogy ő közvetít. Itt fogunk megszállni, és innentől fognak kezdődni egyébként a problémák. Amik reggel fognak történni. March. Earlier in Klipoth Fort. Azt mondja, emberutálatja van, nem kreatívan nyitott utálat. Végül is összefügg, igaz? Te inkább ASMR zaválnál? Azt itt is meg tudom oldani. Már mondták, hogy amúgy ASMR kompatibilis a hangom. Plusz amilyen unalmasak a streamek, még a hangomat is hozzáigazítanám, így. Szerintem rövid időn belül elaludna mindenki a chaten. Én is így elkezdenék suttogni. Csinálunk egy ilyen streamet, pusztuljak el. Vetessek pokolra. Aludnék rajta. Akkor lenne sikeres. Írni meg majd megtanulok, sőt. Ziher, hogy letolnám, hogy csós... Ki mondta, hogy csócsálás? Az engem is irritál, Csigusz. Tehát azok a mikrofonnyalogatós dolgok, az nem megnyugtat, hanem az egy mindfuck. This is the first expedition, you know, my powers of perception are sharper than the sharpest blade. Ó, persze, igen, de amúgy igaza van. Irritál, Tau kifejezetten szereti, hő. Igen, Tau, te ilyen vagy? Ez új? Ez egy új oldalat számomra. De hát a tudás hatalom, ezzel lehet zsarolni majd a... Menj már ki innen! Mik ki nem derül? Hát, erről meg én se tudtam. Bár éltem a gyanúp erről. Nekem is ki kell akkor rúgnom a hangmérnöket. Nem, ez a fénytechnikus volt. Kurva nagy cég vagyok most már. Azt mondja, csak túl gondoljátok, biztosan az őrök. Biztos a láthatatlan... Ja, Istenem. Jó, most azt mondom, túl gondoljátok, de amúgy igazuk van, mert... Hát reggel letartóztatás áldozatai leszünk. Ugye anomáliát gyűjteni jöttünk ide, a Stellaronnak a személyében. És
Hát az a energia a fő okozója annak, hogy hogy a bolygónak a klímája olyan, amilyen. Úgyhogy ezt innen el kéne távolítani, csak nem fog ez ilyen könnyen összejönni. Is there anything left to do? We're meeting the Guardian tomorrow. There won't be any És abban time for maradtunk az sightseeing. őrzővel, hogy holnap délben majd beszélgetünk, ő pedig majd nagyon faszán megvitatja velünk jól, hogy mi legyen a Ronnal. Igyekszek összefoglalni pár mondatban egyébként a dolgokat, csak ez fél éves grindom. Let's get to bed early and save our Igyekszek energy. gyorsan haladni benne, I sense mondom, the next mert few days could be tiring. jön az új történet és... Nekem is ki kell akkor rúgnom a hangmérnek. Igen, főleg mikor két anyuka kártya között csápcsolsz. Igen, egy csigusz előszeretettel használ anyuka kártya. Oké. Jaj, ez... Van itt egy ilyen is. Fú, te! Ennyire durva? Azt mondja, a kétség kizárva, ezelőtted egy szekrény. Ez a tökéletes szekrény, design, férőhely, minőség. I'm going in, here I come, closet. Igen, I'm about to go in. Igen, most bemásztam a szekrénybe. Nagyon toxik. Nem, az nem lag volt elő, az csak így... A játék szokott ilyet produkálni. Ez a tökéletes szekrény. Egy személyben. Dark Knight gifted me a set of dark eyes. Isten, annyi fasság van egyébként ebben a játékban. A kukákban való turkálást, de majd látjátok. Fú, csak el kell jutni odáig. Something more interesting than this pitch darkness will occur. It's guaranteed to be real deal. Valaki jön a folyosón. Valaki sétál a folyosón. The real deal is coming. Pontosan így van, csak gondolj bele. Most tippeld meg, hogy kihez tartoznak a léptek. A Goethe Hotel ördögéhez. Igen, végre értem, végre világos minden. Aki minden idejét a padláson tölti, és az ártatlanokon táplálkozik. Ezúttal a rossz emberrel szórakozol. Igen. Amúgy csak a takarító jön takarítani. A szobaszerviz, vagy... A szobaszerviznek átszázza magát a hotel ördöge. Micsoda klisé. Én erősebb vagyok ebben a városban, mint bárki más, engem nem tud átverni. Most bejön a szobaszerviz. Így rábaszom az ajtót. Csóri szobaszerviz. Küldetés teljesítve. Emlékszem, ezt legelőször is így csináltam. Praise the high morals. Igen, Kakólia a Supreme Guardian, akivel találkozni kéne. Corrupted as fuck. De róla nem is beszélve. Igen, Tó? To be like 5-year-old little shit. Ez is teamingel, Amaz is, mindenki ellenem van, Forti, ez is ellenem, ez is engemöl, az is két oldalról rakjatok meg úgy, jó van akkor. Hát de akárhogy nézem, vagyunk a kártya nem volt benne.
Na, mögvirrat. Hey, did you hear that? There's a group of Silvermane guards at the entrance. And I don't think they're here to say hi. Hopp, ott látok a háttérben valamit This villogni. is our Ezt majd escort. felveszem. It's less friendly than I was expecting. Ahhoz nagyon ki kell égnem. Én mostanában amúgy nem égek ki, bevallom. Amióta kerülöm a multi játékokat, azóta esküszöm... boldog vagyok. Bevallom, boldog vagyok. You can't always be friendly on the job, you know. Talán nem azért vannak itt, hogy elkísérjenek minket. Túl sok mindenre gondoltok. Csak a sisakjaikat látom. Nem mindig kell barátságosnak lennünk a munkánk során. I guess we'll have to find out. Boldog, komolyan mondom. Let's go and meet them. We won't know until we're down there. Elkezdtem visszaszokni a normális alvás ciklusba is. Komolyan mondom, furcsa érzés. 10-kor úgy kiütöm magam. Are we in a lot of trouble? Már harmadik napja reggel 8-kor fönn vagyok. Máskor akkor fekszem. Kis túlzással. Na hát, nem is gondoltam. Huh? It's you. You were there at the fort. Ez az őrzőnek a jánya. I am Bronya Rand, acting commander of the Silvermane Guards. In the name of the Amber Már előre Golden féltem, Hive hogy fogsz and felkelni, under ha order majd of kell. Supreme Guardian Hát, Capolia Rand, most nem annyira I hereby arrest durva. the suspected infiltrators under the charge of plotting to incite rebellion. As agent of the Supreme Guardian, I herewith temporarily strip you of your freedom of action and speech. When you are tried by the adjudication panel, you will be given the opportunity to defend yourselves against the accusations. Resistance will prove futile. You must come with me. Wait a minute. Jó, tehát letartóztattak minket, mert koholt vádak révén megvádoltak minket azzal, hogy lázítással érkeztünk a bolygóra. Úgyhogy jelen pillanatban az ellenállás az nem jó ötlet, a beszéd sem jó ötlet, az esküdtszék előtt tudnánk magunkat megvédeni. Nyilván cukrot cukrozni kell, úgyhogy most jól megverjük őket. Hey, I'm improving. I'm coming up with a plan right now. And got one. Figyeljétek ezt a tervet. The one that's been sealed off. It's possible. Ja. March. Evakuálunk a városból. És amúgy tök jó, hogy ezt így az őrök előtt beszéljük meg, nem? Most vagy soha. Three of a kind. I guess we are a strange trio. Shh! It's an old Astral Express escape signal. Do you play cards? Two pair. Két pár. Hey, what are you whispering? Let's get going. Ace! Tehát lefordítom. 3, 2, 1. Have an ice day! Ó, bazd meg, örülök, hogy erre nem emlékeztem. Oh, nice to meet you. Még nem vették el eléggé az életkedvét, na. Mert még csak 12 éves. És azt... Mit vagy irigy? Mióta játszik ilyen kond és megrajzolt sziszkó... Na. Egyébként egy ideje, csak tegnap előtt úgy éreztem, hogy... illetve nem is én. Holly megkérdezte, hogy nincs a kedvem vasárnap ezt lesztreamelni, mert pénteki napon beszélgettünk. Szóba kerültek az anime jellegű játékok. És hogyha már elkezdtem, akkor végigviszem. Ingyenes, van benne content, ahogy mondottam volt. Nem kapok agyfaszt, mint ahogy most például az AC tenné. Függőség. Hát, jövő héten jön az új történetszál, ami úgy lett lezárva, hogy akkora cliffhanger, hogy majdnem tökön szúrtam magam.
Magyarul van ez a hetem kigrindolni egy fél éves fiókot, mert hogy ugye van a nagy accountom. Fél éves grindot kéne megoldanom egy hét leforgás alatt, úgy, hogy nem is minden nap streamelnék. Úgyhogy röviden meg fogok kattanni. És ez csak az első állomás. Ez a bevezetés, hogy a 3 karakter összeszokjon. Utána jön a java. Van benne content. Content, combok, cic... Tudod mit? Igen. És akkor mi van? Na? Sőt, a másik akkor pasi. És direkt megkérdeztem, hogy mivel legyünk. Azt mondtátok, csaj legyek. Csaj lettem. Jaj, egyéb iránt. Bejelöltem magam. A nagy accountom az... ez. Itt már vannak dolgok. Valaki akar, jelöljön be. Én nem mondtam azt. For the record. Na ezt majd visszanézem. Ha jól emlékszem, a következőt írtad Moira, csajok legyünk vagy szabadok. Menj már innen. Na? Én sem mondtam, de nem ellenkezek. Petőfi Moira. Nem, amikor először kérdezted, írtam, hogy pasi. De hozzátettél egy kappát. Zsotya mondta, hogy csaj, akkor csak ketten voltunk a streamen. Nem igaz? A nézőszám 5-öt jelzett. Csak ketten írtatok. És miután majdnem minden mondat mögé odaillesztitek a kappát, így egy szavatok nem lehet, hogy komolyan vettem. Ez is azért van, mert hogy titeket idézzelek, kreatívan vagytok, micsodák? Már folyamatosan ezt mondjátok. Kreatívan vagytok perverzek, na, kimondom, ha már kigondoltam. Visszanézett ezt videóbíróval. Azért tettem hozzá, hogy kappa, hogy direkt Zsotyának ellent mondjak. Elnézést. Kreatívan nyitott. Jó, hát akkor ez megint az én hibám. Tudtam én már előre. Time for the main event. Hát igen, a 20-as szint az sokat számít. With superheroes like these, who needs enemies? True there. Keep at it. Wait, there are Silvermane guards here. Careful not to alert them. Careful not to alert them. Figyeljétek ezt a lopakodást. We should avoid an open conflict. Túlnyek Retinám. Ja, másik utat kell keressünk. De ezt a... Wait, there are Silvermane. Jól vagyok. Ja, tudom. It doesn't seem like there's any way to open this gate. Ooh. Yes. We saw one in Serval's workshop. We need to solve Jó, it before. puzzle-lal kell kinyitni. Puzzle nagymester vagyok. Jó, mondhatnátok, hogy ez még egyszerű. Vannak amúgy nehezek. De jogos, ez még egyszerű. Avengers csapat. Imádom amúgy ezt a...
Knowledge is the measure of all things. It reveals truth Kreatív annyi... Ja igen. and falsehood. Fogd. Let's go. Majd ilyen 15-ös szintől el fogunk tudni kezdeni gírelődni. Értsétek, úgy tudunk venni magunknak gúnyát, ami fölnyomja a statjainkat a francba. We should avoid Ja, jó, nem mehetek oda. Kösz. Nem érdekelsz, nem érdekelsz, nem érdekelsz. Röpködjél ott magadnak. I don't see a switch for the gate. Nincs kapcsoló az ajtóhoz, fasza nagyon. Over there. There's a monster in the area. We'll need to deal with it first. Kihinni. Inventory. Upon the use, increase the attack of all allies by 5% with extra 170 attack next battle. Hát mondjuk erre nem volt szükségem, mert felgírelődtem, de egye fene. Tutorial révén muszáj vagyok megcsinálni. Gyere, bogaram! Gotta try hard sometimes. Check out this awesome move. Mi a baj, Csigusz? Kislányok mikor sérülnek? Meg se kérdezem, honnan szeded az emótokat. Bárcsak ilyen tanárom lett volna, hogy így rád ordít, hogy gondolkodj, és így fölpofoz a könyvvel. Akkor nem tartanék ott, ahol most. Jami? Bocsánat. Ezt hangosan mondtam. We No, need a ez egy, strategy. ez egy boss. Ne, hagyjál békén, hagyj békén, hagyj békén, hagyj békén egyenlőre. Looks good. Hanyas szint? 19-es. Na, megpróbálom. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music. Nem vicces, tau. Conquer us all. Na, vajon valami ellen? Rules are made to be broken. Ja, physical meg ice. Az az, amit nem szeret. De még hogy nem szereti? Here to crash the party? I'm asking the questions. Let's test No, your azt knowledge. szerintem üssük ki egy pár körre. Fail. Get out. Vagy akkor teljesen, ahogy gondolod. With me out here, how can we lose? Let's Magasabb szinten Márciusnak a shieldje az broken. take this. Az hagyján, hogy shield-el, de van olyan fejlesztésem a másik karakterre, hogy leszedi a rontást is rólad. Úgyhogy eléggé undorító. Ha a healerrel kombinálod, Crowd akkor... today. Let's rock. Akkor pláne. És ha már szóba került a healer, lassan kéne. Let's make it quick. Van a pillanatban. You can't run. És meg fel is buffolja magát. This song's just for you. Do
You have answered. Never stop Na jó, thinking. megpörgetem. SAS Perkibi. Knowledge, the measure of truth and falsehood. Essen ki a szemünk. 0 points. Gotta try hard sometimes. Watch this awesome move. Megpörge... Helikopter! Ne, elég. Let's go. Persze, hogy nem gyűlt ki az Pretty ulti. good crowd today. Let's rock. I'm asking questions. A test. Helicopter, helicopter! Rules are made to be broken. Kösz. Na jól van, visszavonulok a csigaházamba, pucó. Na, nézd meg! Csigusz nem akar itt anime kislányokat The more nézni. the better. Jól van, vegyem. Pihenjél. Keep Köszi at it. szépen, hogy benéztél. Ha esetleg még érzed magadban a kényszert, hogy szuper lolikat néz, akkor Keep at it. verlek vissza. Hát akkor már megcsinálom ezt is. Megvan. Na ez a helikopter. A más jutott róla eszembe, de... Aj, ezt nem akarom nem akarom elmondani, hogy micsoda. Mert az fog menni a fejemben végig. Gondoltam, hogy nem bírod kikerülni, hogy egy gyász megver. Time for the main Answer me. Yeah. Na. Röpüljé. Muszáj gyűjteni ezt a Stellar Jade-et, vagy Jade-t. Itt is van egy boss, ahogy emlékszem. Ja, van. She really caught up with us. Even had time to set up an ambush. You dare underestimate me? Even though it has suffered fragmentum corrosion, this is still part of Belobog. It was our home. The guards know this place like the back of their hand. Ó, Enough cat and mouse. Drop your weapons and come with me. azt lesheted, angyalom. Just what crime are we supposed to have committed again? It better be worth you following us all the way out here. My orders are to arrest you. It is for the adjudication panel to present you with the nature and penalty of your alleged crimes. You saw us yesterday. Do you remember? Madame Cocolia received us as honored guests. Mhm. How Hát could such a vendégként drastic érkeztünk, change have egy nap occurred in the course of leforgása one alatt már night? körözött bűnözők vagyunk. The Ez Madam vagyok én. Guardian investigated your backgrounds. Kinyomozta a She hátterünket. summoned me last night to tell me that you had deceived her. Your Megtévesztettük. identities and purpose here are counterfeit. You seek to overthrow the rule of the architects. Ó, hatalom átvétel. What a two-faced hag! Publicly insulting the Supreme Guardian only elevates the seriousness of your crimes. Gratulálok már. Throw down your arms and surrender. We're wasting our words, March. At least one thing is clear. We mustn't be caught. Ennyi. Well, if there's no escape, Meg kell then verni maybe az it's time összeset. we gave them a taste of Astral Express medicine. Elpicsázzuk őket. Ready to lose yourself? You can fight it or rock with it. Your answers? Tough luck running into me. Let's make it quick. Én is valami hasonlót érzek, let's make it quick. És most jön a boss.
Ajajaj. Lady Bronya. Milyen flagma. Doers, myself. Onward! Ó, ezeket imádom. Crash the party. Turn up the volume. Ready to lose yourself? Fight it Azt a or kettőt rock nagyon with gyorsan it. le kell szedni, mert most leblokkolt a gyengeségét. Conquer us all. Meg ez a 2 életben van addig. Az úgy nem jó nekünk. Let's test your knowledge. Fail. Get out. My turn. SAS Perkipi. Knowledge is the measure of all things. Na, angyalom. It reveals truth and falsehood. Rules are made to be broken. Azt a kurva. 0 points. Next. This is our chance. Hát, Batter up. csóri. Kicsit sajnálom. Fail. Get out. Majd időközben jó lesz vele a kapcsolatunk. Let's rock. Never stop thinking. Watch this. Ez még nem Dimi csóli. Let's go. Nagyakkomon az a basic sebzésem az alapjáraton egy ilyen 3000. Úgyhogy ez még semmi. Gotta try hard sometimes. Check out this Itt krittel awesome olyan move. 150-et verek rá. De nagyon az eleje. Keep up. My tempo. I'm asking the question. Let's Hát igazából azt a 3%-ot már így is leverem róla. Kemény, egy egész Pitagorasz tétel támad kényes. Maybe now's a good time to show off your secret strength. You first. You're no fun. Intruders. A legjobb tanár. You will be guaranteed a fair trial. Ó, Oh, sorry. I didn't mean to na ruin the visszajött ez a intensity of the szerencsétlen. moment. A sampon. A Nivea. What is this? I can't breathe. I have one thing to say. Sampo never lets friends who've helped him come to harm. De amúgy jó gyerek csak. I say what I mean, and I mean what I say. Jó gyerek a sampon, csak hát igen, folyton át akar baszni. They will suffer, sacrifice, and die because of my order. Szemelni fognak. Voice of the Stellaron. Hát igen, de corrupted. Mert ugye ez a szar What about the suttog neki. Otherworlders? They will lose the protection of the architects. They will see me as a tyrant. Ha valami túl szép ahhoz, hogy igaz legyen, általában az. Nézzétek el, hogy olyan a hangja, mint a Google AI. Bizonyos I pontokon. understand. Come on. Ez olyan, mint a Farki a Bibliával támadna ellenfelét. Ja, csak én nem azt mondanám, hogy gondolkozz, hanem hogy higgy, és én agresszívan. Because she's sound asleep. Ott van az én healerem, ott a healerem. Ah, poor child. Na, Sounds like a testvő. sad nightmare. Tell me the truth, Sampo. What are you gonna do about the overworld girl? What am I gonna do about her? Why, wait for the opportunity and send her back, together with the rest of them, of course. Hey, come on, what's with the... You're a bad liar, Sampo Koski. What? Farki mottoja, higgy, szeres pénzt. The smoke was too dense. I was in a daze. Before I knew it, I'd somehow dragged her down here, too.
Tehát ez a szerencsementes mindenkit lerángatott, még a... Why do you insist on getting még a caught up kis in csajt is. overworld affairs that have nothing to do with you? If it's a whole lot more attention from Wildfire you want, you're going about it the right way. Hey now, Sampo Koski's primary concern És még is sincs meg taking care of pénz a his mód. friends. Egyébként lehetne. These guys scratch my back. How could I live with myself if I didn't scratch theirs? Jaj. Szukik a And kábel. another thing. Na bazd Where meg. does Wildfire Nem, get nem off az, ez a kábel. assuming Bocs. that these fine folks won't come in useful to them, huh? You never Na know. mindegy, már látom a Which klippet is why valahogy. you've set them loose in the underground. Come on, accidents happen. I'll have them rounded up in no time. That girl, get her back as soon as possible. Then don't let her out of your sight. The underground has been sealed off for Az over oh my 10 years god now. emotra lehetne a szemüvegre dollárjelet varázsolni. If a girl in a silver Egyébként. main guard uniform suddenly shows up, what Lehetne. would Wildfire do with her? What would they do with you? All right. I get it. I'm setting off right now. I'll have to trouble you to look after them while I'm gone, ma'am. Jó, tehát ez, ahol most vagyunk, ez Beloborg városának Hey, sleepyhead. Looks like you're awake. az alsó része. Az alváros. A fűd alatti. How are you feeling? Any aches or pains? Sokkal jobban érzem magam. Ó, migrénem van. Ó, furcsa álmom volt. I bet you were mumbling something about stellarons and wishes. I couldn't make sense of it. Well, now that you're awake, you should probably try moving your limbs. I'm Natasha, a doctor in the underground. You've already spent a day in my clinic. Na már egy egész napot eltöltöttünk. Nice to meet you too. You're very polite. Sampo's gone to clear up the mess Ő of nagyon his jó own lesz. Ha So egyszer I'm looking meg after you lesz. in the meantime. Mármint a csapatba. Based on your current state, I don't Az think there's any ultimate cause heal. for alarm. You seem perfectly healthy. Mondjuk van nála jobb, de So, if you don't mind, én őt I'll go használtam and a take look teamben at the other mindig. patients. Meg most is őt használom. Szóval ugye elájultam. Emberek követtek minket. Mi az orvosi számla? They've been up for a while already. The young guy with the dark hair left first. He went with Sampo. Your rowdier friend took off soon after waking up. I imagine she's taking a stroll nearby. As for the girl in the Silvermane Guard uniform, I told Sampo to watch her. Ó, tehát már Seems mindenki he left ébren his van, csak post, én nem. and she made a run for it. Relatable. Mindig azt a heal nénit használ. Good question. He's a Igen. man of mystery. Igen. Claims to be a simple cross. Van másik healerem, de azt nem akarom Not that there's megmutatni. much to interest an overworlder down here. Mert... Either way, he's got a surprising number of connections. Nem, azt nem. Azt nem fogom I've megmutatni, managed mert to secure elkönyveltek more egy than a few urgent beteg medical embernek, supplies és for arra him, nem vagyok and vevő, he's been a köszönöm. big help to Wildfire. Kitelik tőletek. In any case, I don't think his intentions are sinister. Azon már Na, hát, tudom, de akkor ennél is jobban. It's a grassroots organization. Think of it as the Silvermane Guards of the Underground, but less stone-hearted. No need to think. Ennél is jobban. It's a Hát, doctor's duty to heal. igen. Gotta find March 7th in Danhong. Where should I start? Jó, tehát itt is működik rendfenntartó erő a Wildfire nevében, vagy személyében. A pokolban szorítunk helyet, nyugi. Itt mindenki a pokolra kerül, én ezzel már megbékéltem. Na, így néz ki az alváros. Már nem emlékszem pontosan, hogy ők miért vannak lent. Lényeg, hogy a felső részére a városnak nem jöhetnek ki. De ha megköveztek, sem emlékszem már, hogy miért. When do we go home?
Jaj, nem akarom. Ezeket majdnem lerúgtam, amikor először... Sok mindent elárul rólam, de akkor is. You'll tell Big Sister March all the ins and outs. Yep, all the ins and outs. Annyit elárulnék, hogy a healer is hasonló kaliberű. It just means you'll tell me all the details. No hiding anything and no telling fibs. Hook is in an overgrounder, you know. Hook never tells fibs. Ennél egocentrikusabb kis csajt nem fogsz találni ebben a játékban. Well, that's settled then. Mindenkinek ilyen isten komplexusa van egyébként, mindenki imád harmadik személyben beszélni önmagáról. Már itt vagyok egy ideje. Számít? Szerintem nem olyan régóta nagy nővér. This isn't just hide and seek, okay? Let me explain. It's like this. After I woke up, that doctor said Sampo had taken Don Hung with him. I went around in circles trying to find the blue-haired scoundrel and bumped into these kids. They say they know where he is. Na, de Don Hung elment azzal a szerencsétlennel és nem találja őket, ezért a gyerekeket akarja megkérdezni, hogy hova mentek, viszont nem árulja el, csak hogyha megveri őket bujócskával. Egy levegővel. I get it well, best of luck. Szóval mikor kezdtem el ilyen rendes lenni? Csak essünk már túl rajta. Moles. Azt mondja, nem tűnnek túl okosnak. Véltem csinálunk előbb egy próbát. Elég durván lenéznek. Amikor becsicskítanak a 4 évesek. Na. Ennyi. Ó, itt is vannak kukák. Szia. Pont így érzem magam Fortiba. Tau most újraéri a traumáit. Jó, 50-ig számolunk. Bevallom, amikor először játszottam, itt eltököltem egy 5 percet, de mindjárt megértitek. Na igen. Azt mondja, látszatra felnőtt férfi. He's looking taller and older. Ja, bocsánat, nem 4 éves, 8 évesek. A hangod elárult. Ne kérdezz, hogy hogy csinálja, nem tudom. Az 1000 arcú Julian, úristen! Őt találtam meg a múltkor a legutoljára. Hide and Seek Simulator 2020. Úgyhogy igen, itt keringtem egy ideig, mire megtaláltam ezt a kis csaló köcsög. A többi az már... Az egyik a dobozokkal vitatkozik. A másik meg egy fallal, ha jól emlékszem. Úristen, hogy veszíthetek? Nem tudom, mivel etetik őket, szerintem valami gombával. Az utolsó, az... Ott van.
answer this question. Nem számít, ha csak nem tudsz válaszolni erre a kérdésre. Mutasd meg a szabálykönyvet. What? But we caught you. What's with the Q&A? Q&A. I thought I had you there. Nem vagyok hülye. Legalábbis néha. Jesszusom, gyere. I'm sorry, boss. I failed. Darn! How did you see through Julian's disguise? What villainy is this? Azt mondja, minő gonoszság ez. Those with keen eyes see the dust between the stars. I came up with that, by the way. Aha. Yeah. You're in the footnotes. Annyira gicsesen tudnak fogalmazni néhol, hogy legszívesebben így úgy érzem, amikor egy oldalba szúr a cringe. És az au. Nem, úgy nagyon szeretem, csak ezeket úgy skippelném szívem szerint. Ez nem hangzik jó. No kidding. They didn't exactly get off on the right foot. Pitch Dark Hook the Great. Where is the Fight Club? Jó, tehát a box klubban sok idegesítő karakter van benne. But it's an obvious building. Grown-ups are just useless. Igazából, ha ezeken túl vagy Holly, akkor nyert ügyed van. Most a karaktereken gondolkodok, hogy ki az, aki idegesítő lehet. Pitch Dark Hook the Great to you. Who said you could shorten my title? Ezt ki mondta, hogy lerövidítheted a titulusomat. A club just for fighting. Who knew undergrounders had such brutal hobbies? Igazából most így több nem jut eszembe, majd hogyha látom, akkor megmondom. Awesome. They let you take part? When did this place last have an inspection? Jó, te most ott megvárod, amíg apa kilútol, vagyis hogy anya. Despicable. My criminal activity senses are tingling. My criminal sense... Úristen, a pókösztönöm jelez. Na mennyi? De megnyugtatlak, Holly, olyan idegesítő, mint Genshinbe Paimon, egy sincs. Azt nem tudja felülmúlni, nekem, semmi. Esélytelen. Ez lett volna a kérdés, igen. Értem a kérdést. Nyugi, egy se rosszabb. So the moles control this whole area. No. The moles for grown-ups. They need one more player there. I gotta go. If you ever want to fight, come find me. Ha verekedni akarsz, keresd meg! Ó, hát nem lenne ott verekedés, angyalom, csak verés. Bocsánat. Sós vagyok ma. Brothers and sisters, are you ready for today's most spectacular, spine-tingling, Hidd el, ha kibírtad Paimont, akkor itt ki fogod bírni az összes mindenkit. Tall, blue and handsome, the unsmiling. Cold Dragon Young. Very sós. Sós. Incendiary, explosive might of Team Robomatic. All praise to Boss Svarog. Given that no other fighter was willing Dr. to take on Dig. the strength of Team Robomatic, Cold Dragon Young will face off against these opponents alone. On learning his fate, the brave young fighter and Cuss. the semifinals of the Quick, let's help him. Oh, brothers and sisters, an unexpected turn of events. Ez az arckifejezés, ez én vagyok. A hét offline óráiban ez én vagyok. So you're awake. Yeah, the first thing we did was go look for you. And now that we found you, we're trying to make sure you don't get your butt kicked. You're welcome. Szóval megpróbálunk biztosan menni, hogy nem rúgják szét a seggedet szívesen. Még egy mondatot mondasz, hogy tökön szúrom magam itt helybe, könyörgöm, induljon már. Jól vagyok. Egy arccal kifejezetten 50 érzem. Hát ez a Steven Seagal reflex. The iron skin of Team Nem a szürkét, hanem a sötétségét, Holly.
I can take them on my own, you know. Egyedül is el tudnám Oh, intézni, we tudod? need to work on your emotional intelligence. Dolgoznunk kell az érzelmi intelligenciádon. I just wanna go home. This song's just for you. Keep up. My tempo. Ezeket imádom nagyobb szinten. I'm asking the question. Think. Mert löttyen egyet az agyuk, átkapcsolnak önmegsemmisítősre, beléd rongyol és felrobban. És viszi az egész HP-t. Oh, what a beautiful performance! Cold Dragon Ha még szürke lenne, de hallod a mestert, ez már sötét. Igen, egyébként az intelligenciámon is nagyon sokat szoktam dolgozni, nagyon szeretek sakkozni. A kedvenc bábum a sötét paraszt. Cooler than cold drang... Istenem. Forget it. I think our taste in Igen, hallom Farki mestert. Hey, look, it's Sampo. Oh. Csak nem illegális volt a meccs. We've got an explanation to the man. Let's get after him. Itt nincsen láda. Még mielőtt elhagyja az objektumot. Fight Club in the Underworld comes in two ambitions. Noisy and noisier. Két aspektusa van a Fight Clubnak, hangos és hangosabb. It's mine now. Találtam egy elegánsan megírt levelet. És mivel kleptomániás vagyok, kell nekem. That guy can't have gotten too far. Let's search nearby. Hey, emlékeztem. I was just thinking to myself, am I getting robbed? Éppen azt kérdeztem magamtól, hogy vajon kirabolnak? Kik követnek engem? You start to walk a little faster, and anywho, if I just turned around, I could have thrown open my arms and said a big hi to my old friends. Save it. You saw us in there and got scared, so you pulled a runner. Láttál minket, tudom, bent megijedtél és elmenekültél. Scared? Oh, my friends, what do Ó, I barátaim, have to mitől fear? kéne félnem? Surely I haven't Biztos nem done csináltam anything semmi olyat, offensive. amivel megsértettelek volna. Azt ugye oda dobtál a Silver Main-guardoknak. Átverted Darhangot. No, we're just messing with you. Whoa. Rewind. If I hadn't made a break for it, Japard would have caught all of us. And do you think he Ha would nem have given you menekültem a volna chance el, to explain Gepard mindenkit yourselves? elkapott volna. He would have checked you straight into the Grey Bar Hotel. Meanwhile, there I was, looking out for you from the shadows. Do you know how difficult it was to make an entrance? They were watching you the whole time. I had no choice but to take you guys down here. It was too dangerous for us on the surface. We're wanted criminals. Körözött Sure, bűnözők the vagyunk. underworld has its drawbacks, but at least the guards would never follow us. Jó, az We're őrök ide safe nem here. jönnek le. Be that as it may, did you really have to poison us? Azt mondja, tényleg meg kellett mérgezned Maybe minket you've hozzá. forgotten, but we were in a tight spot, my friend. There was no time to think. I had to use what Nem volt időm gondolkodni, használnom kellett, amit kellett. So, it wasn't to cover anything up? A secret that you didn't want anyone, including us, to find out? It's Don Hung, what secret? Well, I'm not certain yet. But there's more to our friend here than meets the eye. You win. I'll help you to the best of my ability, free of charge, I might add. But please, don't go spreading rumors about me. Azt mondja, ne terjessz rólam híreket. All right, to prove my sincerity, I'll introduce you to Wildfire. If you're looking for something down here, they're the ones to ask.
5 perc múlva még fel kell hívjak egy ügyfelet, annyira nincs kedvem emberekkel telefonálni, pláne amikor tudom, hogy nem egy 2 perces beszéd. Hát közben itt így nézheted. What kind of organization is Wildfire? Why would Wildfire want to help us? Why would we get to know Wildfire? Már pedig segíteni fognak nekünk. De azért megkérdezem. Történet szempontjából. Wildfire has no reason to help you yet, so Ha már ők itt lent a rendfenntartók. with your talents, we have nothing to worry about. I'm telling you, no matter where you go, there's only one rule to getting things done. Find the demand. You know, like supply and demand. Anyway, the underground has been sealed off for more than a decade. Legalább egy évtized el vannak zárva a felső világtól. Well, if you want my opinion, they're a bunch of artless, stubborn fools. But who cares what I think, huh? They're a band of do-gooders who sprung up to maintain order in the underground. Cserben, hogy After jó the tevők. Silvermane guards withdrew, Wildfire set up shop. Still, don't underestimate them. We walk in the presence of giants. Have you heard that saying before? Well, Wildfire has giants in its midst. You'll see. Ó, szerintem a robotokra gondol. Lesz egy pár típus. Unit managerem átolta rám, hogy ja, ma 17-15-kor hívjam fel az ügyfelet. Lakásbizti miatt mondom, én is szeretem. What does Wildfire do all day? Everything. They keep the peace, uphold justice, fight for resources. Fenntartják a békét, az igazságot, harcolnak az erőforrásokért. Jó. Where's Joshua? Joshua. What are those shiny rocks? This is geomarrow, an exothermic ore. The underground and the surface are sealed off from one another, right? Well, only the geomarrow transport line is still running. The underground sends ore to the surface, and the surface sends goods to the underground. Tehát el vannak zárva egymástól, de a kereskedés az még működik. Ezekkel működnek a fenti hősugárzók. Ők felküldik a nyersanyagokat, cserébe a felső város pedig küldi le nekik a cuccokat. Ládát, láda, hol a láda? Jaj. Még 3 darab van valahol. Helyes bitek, 2. Mindjárt oda megyek, egy fél pillanat. Itt tuti, hogy van egy... Dumpster. Jaj, igen, ezekbe is lehet turkálni. Someone has done something to the spring bar of the lid. Fix it. Senkinek nem fog bántódásra esni ettől a szemetes látát. Ó! Valaki tüzet gyújtott benne. Itt az utolsó. Ez volt az utolsó, ugye? Na, jó. Hanyas szintek vagyunk? 14? Vagy 15-ös szinttől átmehetünk az Expressre átvenni az utcainkat. Vagy talán már 10-esnél is nem tudom. Huh? What's that huge structure in the distance?
Oh, that's the furnace core. It's the pillar that connects the underworld and the overworld. Ez köti össze a két világot. Down that thing, but then A kályhamag. Then what? it's a long story. In any case, practically nothing moves up or down anymore. Except you. Oh, come on, my dear fellow. I thought we weren't going to discuss this. I beg you, the fewer rumors there are about me, the better. Minél kevesebb dolog terjeng rólam, annál jobb. Hát persze, persze, persze. Zila is usually always out on patrol here at this time. Na, a Sealt azt szeretném kinyitni. Ha még lehet. Hey, look! Who is Ha that? van OP karakter, akkor ő az egyik. It looks like she's in trouble. És csak hogy most jók legyünk a helyi erőknél, jól meg is verjük a békefenntartójukat. Vagy a békefenntartójukat. Oh, you know, it might be interesting to see you get in trouble. We should avoid attracting too much attention. El kéne kerülnünk a Can't feltűnést, just leave her. de nem hagyhatjuk csak úgy ott. The Hung's right. Exactly! My boy, Cold Dragon Young. Young Master Den Hung speaks with reason. Let's help her. All right, princess. Let's dispense with the pleasantries. Az komoly. You dare attack someone on our turf? Well, how about a few rounds with me? Ha már Brokenről beszélünk. Quick, disperse! Spineless thugs. Miss Zila, phew. It's a good thing you showed up when you did. My heartfelt thanks. These vagrants have got some nerve looking for trouble in Wildfire Terra. Shut it, Sampo. This is you written Szegény. all over it. Állandóan be van It has csicskítva. countless issues on its plate right now. We don't need a side order of Koski. Mindenki I hear becsicskítja Silvermane szegényt. God is paying the underworld a visit. Is that you? You kidnapped me and brought me to the underground. What is the meaning of this? Listen to her. What is the meaning of this? She still thinks she's an overworld princess. Do you know what's become of us down here while you live the easy life? Did you even consider the fate of the underworlders? Belegondoltál Silvermane valaha... guards aren't living the easy life. We are constantly engaged with the enemy, defending Igen, most all egymásra from the dobálják a scourge of sokszor, hogy kinek attacking nehezebb a monsters helyzete. and protecting all those above and below the surface. Do you even hear yourself? You protect the underground? Redeploying every guard to the surface? Sealing off the only passageway? Protecting the so-called architects, more like it. The Madam Guardian has her reasons. Enough talk. You're coming with me. Chief Oleg wants to see you, and he's got more than a few questions. Perfect, Miss Zila. We were just on our way to pay Chief Oleg a visit ourselves. Room for a few more? Fully booked. Fasza. Who are they? Oleg's guest. What good is your name by itself? Well, it's like this. The chief's in the market for specific talent. An urgent request, so I'm taking them to see him. We're looking for a Stellaron. It's the source of all the disasters here. If we find it, we can... I would recommend you not recite your story to everyone you meet. Oh. Miss Zila won't understand it anyway, so... Amúgy se értené meg. You're right. I don't understand it. And I don't plan on passing the message on either. Wildfire's encountered trouble at the Great Mine. The chief's busy. If you really want to find him, come look for me at the mine entrance. Jó, bányákban van a főnök. I'm leaving. Természetesen megint nekünk kell megoldani mindent.
Once fallen into the abyss. Ja, igen. Anyám. Jó, ezekre mondjuk nem emlékszem. Ezekre jó, hogy emlékeztet. A Nameless Honor az pedig a batlepas. Úristen, hát bárcsak a másik akkor is ilyen gyorsan lépkedném a szinteket. Jó, most akkor megint tutoriál rohama van. Össze lehet egyébként rakni olyan komponenseket is, amivel a fegyvereket vagy a karaktereket lehet fejleszteni. Arra ők a kalixok, igen. Ja. Azoknál kell grindolnod a fél életed, ha fejlődni akarsz. Persze csak egy idő után. Hey, you came. That was fast. Didn't I tell you? Long story short, the underground used to have many mines. However, in recent years, some sort of corrosion called the fragmentum started to spread. A sok bányával rendelkeztek, csak elkezdett terjedni a rontás. A sok bánya romba dőlt. Relatively unaffected. A bunch of vagrants made it their home after their old turf was consumed by the fragmentum. Actually, most of them are pretty honest folks. But with such a large group, it's inevitable that troublemakers will find their way in. They've been stealing stuff from the miners and picking fights. And that's not the worst of it. Things are much more Seggfejek serious mindenhol this vannak, time. ez a lényeg. For 2 days now, huge clashes have been breaking out between the miners and the vagrants. It isn't pretty. Fokozódnak az összecsapások a bányászok és a másik csoport között. We have to keep providing geomarrow to the overworld in exchange for supplies. In order to quell the situation, Chief Oleg brought wildfire into the mine and left me in charge of security for the towns. But the situation in the mine is critical. I have to back him up. Mondjuk így elgondolkodnék, hogy melyik rész bírná tovább, hogyha abba hagynák a kereskedést. A fentiek azok előbb fagynának meg, mint ahogy éhen halnának a lentiek? Vagy pont fordítva? Oh, as for you, the chief will decide your fate when we see him. Természetesen ez nem fog bekövetkezni, úgyhogy I've been nyugi. wanting to come face to face with the leader of the underworld. You're about to come face to face with reality. Zsabánya. Huh? Isn't that the doctor lady? Nat, I didn't think you'd be here. Where's Oleg? Hey, Zila and Sampo's guests. So it looks like you've already met. I haven't seen Oleg. The miners said they saw him take a group further in. Jó, tehát nyakig merülünk abba a bizonyosba. I heard that the miners had been having violent clashes with local thugs, with significant numbers of wounded. A sérülteket látja. If I could help. You see these people? Mondd, They're all mindegy, majd miners and később. their family members. Nem lövöm They le a want an poént. explanation from the instigators. This area up ahead is a vagrant dwelling, but they've sealed off the entrance. I guess they're afraid that angry miners might try to take revenge. How could the situation here become such a mess? I heard that First Mining Team found a geomarrow vein with incredible deposits. Oh, The initial estimate put it at the largest discovery in the last 30 years. az elmúlt 30 évnek a legnagyobb Serious? That's big geomarrow news. bánya részét How come találták I never meg. heard about it? Well, they weren't in a hurry to make it known. Most of the mines have been contaminated by the fragmentum. Many people are out of work.
They were afraid of being overwhelmed if they let the word out. But the vagrants here have keen eyes. They couldn't keep it hidden from them. Some local gangs wanted to profit from the situation, so they blackmailed the mining team for hush money. And that was the final straw. The vein should be belong to those who discovered it. Yes. As it happens, that's exactly the law we have down here. És ez is a törvény, csak hát a gangstereknek van más az elképzelésük. Mindkét oldalnak súlyos veszteségei vannak. Are you guys here to help resolve the conflict? They're here because they need a favor from Chief Oleg. Persze, elsimítjuk az ellentéteket, megverjük mindkét oldalt. Ha egyik sem tud verekedni, akkor az siker, nem? Kitiporjuk a lelküket. Persze, érdekelnek az emberek. Not interested, sorry. We came here willing to help out. Oh, that's quite nice of you. Oh, ugye? I believe we're dealing with kind-hearted people here, Zila. As you've all seen, the situation down here is, strained. If you can, we would really appreciate you helping the people. Ó, hát úgy fogok segíteni, anyám, hogy nem hiszed el. És most nyíltak meg a relikviek. Tehát ezek a cuccok. És ezek kurva sokat segítenek. Igen, itt van, hogy két darab milyen bónuszt ad, illetve hogy a teljes set milyen bónuszt ad. Ezekből majd bevásárolunk. Mert muszáj. Ha emlékeznék ott, hogy megyek át, az tiszta jó lenne. Ja. The giant ore vein, the one they discovered. That must be that person up ahead. Is he asleep? Mi? Let's head up and take a look. He might need help. Alszik. Igen. Falling asleep in a place like this. Impressive. Lehet, hogy narkolepsziás, most mit kell cseszegetni? Azt mondja, ilyen helyen el aludni. You'll get mushrooms growing on your head. What? Mushroom bread? I can't see it on the menu. Istenem. Messila! Mintha csak az én ébredéseim lennének, komolyan. How can you sleep here? Get back to safety and take shelter. Take shelter? I remember now. These guys came out of nowhere and got into a fight with the mining team. At the time I was exhausted. I'd hardly run a few feet when one of them caught me. If it weren't for Wildfire, they'd have stolen the clothes off my back. You don't know these guys. No moral compass. Nincsen morális iránytűjük. Abban a pillanatban kirabolnak. Wildfire that the Great Mine hasn't fallen under their control completely. Speaking of which, where is Wildfire? Did they head further in? Is there a fight happening? It seems like Chief Oleg must be up ahead. Hurry up and get back to safety. Look for Nat. And try not to get into another scrap along the way. Okay. Thank you for, getting me on my... Ja, menjél, ne aludjál. I recognize that woman. That's Elaine from First Mining Team. Ja, nekem most nem ússzuk meg. Kénytelenek leszünk beszélgetni az emberekkel. Zila, thank goodness. I'm fine. Just a couple of sprains. You've got good timing. Those vagrants were asking me about the robots, but I don't know anything. Nem tudom. Lesznek robotok is, azt hiszem. Oh, don't you know? És van egy-két nagy darab. Section of the Great Mine És elég undorító. a band of robots. Neither the mining team nor the vagrants can get anywhere near. Ja, nem. Ez egy harmadik frakció. About time. Human-only conflicts are so boring.
Does anyone know where the robots come from? At Ezekkel is first, we össze... thought that a collective fault had Ezekkel occurred is in the össze fogunk majd tudni excavation machines. szövetkezni. But then we found out that those machines didn't even belong to the mining team. They came out of nowhere and pushed the vagrants and us back. Then they blocked off Majd the only meglátjátok, hogy ki tunnels into gyártja the őket. intersection. Mondanám, hogy egy 8 éves kislány. De hazudnék, There's no mert way van anyone 10 in is. the mining team is behind this. Operating a single unit is tiring enough, but a whole group? Impossible. Then there's only one possibility. Igen, Svarog. Boss Svarog. Svarog? That name sounds familiar. Ő is egy robot, aki robotokat gyárt. You remember the robots we defeated in the boxing gym? Oh, Boss Svarog's robots. What's his deal? Let's just say he's not to be trifled with. Ja, nem kéne vele Let's go and find some other szórakozni. people. Elaine, can you make it back to safety? No problem. Zila and the rest of you, be careful. Robots? Aligned against humans? Ó, nincsen. Never heard of it. Szia, Nimi. Broken? Mi a helyzet? Why isn't it responding? Why are you worried about this piece of junk? Do you really want to go Mi a helyzet, hogy telik a be kedv? live Remélem target minden for the robots? rendben vagyon. But if we evacuate, then haven't we lost out? You idiots. We'll just steal off the miners. Oh, Shameless. Still after the miners. Jó, ezek ellenséges This seglukak. song's just for you. Turn up the volume. Never stop thinking. I told ya I could fight. Blood Moon Event van DVD-ben. Én meg itthon maradtam szaporálva. Így. Szarul vagy? Hát jobbulást akkor. Ja, Istenem. Mi történik? Segítség! I don't speak anime szakszavak. Think. SAS Perkibi. Knowledge is the measure of all things. It reveals truth and falsehood. Na, mondjuk lehet kár volt elhasználni rá. Nem, csak megy a hasam, én meg megyek utána. Hát kapd el akkor gyorsan, uram. Sign of danger. That's all they're good for. Huh? What's this? Did those guys leave it behind? Az mi a túró? Ja, tudom. What the heck? Nekem meg 2 napig kirohad a torkom. Ja igen, ez még idegesítő lehet. Ezt túl kell élnünk, srácok. Elnézést. Ezt a bíp-bíp-bípet viseljétek el. Így speedrunolni fogok, megígérem. Hogy túl legyünk rajta. Paimon flashbackeket ad. Komolyan. Perhaps it's an antiquity left behind by some past interstellar traveler. Azóta is amúgy holy kérdésen gondolkodok, hogy vajon ki a legidegesítőbb karakter. Whatever. So you aliens know about the Interastral Peace Corporation? That's great. Beep beep beep. Hallgass már el! I am Richard. Elcseszett mikró, bíp bíp bíp. Model information. Bocsánat. Version 0.63. Professional model. Omaja van mósin, de írom. Nickname? Nani? A home use object finder? Who knew the IPC made these kinds of products? Az IPC-ről meg később. Beep. My brainwave scanner module is damaged. Please send me to an interastral peace. Beep. Alien, please take me to an interastral peace appliances retail store to conduct repairs. Belső béke. This fella's already broken. What should Belső we do? béke. Leave with us? Nem merészelt, nem merészelt. Let's take it, maybe it could be... My inventory is already maxed. Magunkkal kell vinnem, meg kell, sajnos. Yes. You need to find something you can't see. Just call upon Findy. That's me. Findy.
Jó, tehát olyan dolgokat lehet vele érzékelni, amit amúgy a normál karaktered szemével nem látnál. Lootszopó 3000 magyarul. Hey, what's that commotion? It sounds like there's a big argument happening. Let's get closer and take a look. Nagy veszekedések mennek itt. Az a Kalix, az kell majd. I don't remember you guys acting this tough around Svarog's minions. Did your parents never teach you what a backbone was? Azt mondja, a szüleid sose tanították meg, hogy mi az a We ain't gerinc. stupid. Why would we risk our lives against the robots? And get off the high road. You can't just find a huge chunk of geomarrow and hog it all to yourselves. This mine is our territory. The mining team is laboring here day in and day out. You guys don't even pretend like you're here to lend a hand. You're lazy. All you want is to profit off our sweat and tears. You don't even try hiding it. Disgraceful. Where does disgrace come into it when we can't even fill our stomachs, huh? I know your game. You're just waiting for us to starve to death so there's more food for your mining team. It's a waste of time trying to reason with you. While you've been kicking up this fuss, the whole vein's been seized by robots. Now we're all in the same boat. Right. We can't rely on the vein anymore. But don't forget which side brought loaded guns to the party. Whoa, easy. What are you trying to pull off? I'm warning you, wildfire are in the area. Empty threat. Wildfire are stuck dealing with Svarog's minions. How are they gonna help you now? Amúgy most, hogy így telement a szemem, animeci... Hand over the supplies. Nem úgy volt, hogy a 300 követénél lesz átszellemült anime livestream. De igen, úgy volt, csak mivel folyamatosan fejlődik a történet, mint olyan. És fél éves grindot kéne magam mögött tudni, plusz jön az új... hát ez mindig jönnek új frissítések. Úgy gondoltam, hogy kicsit beérném a nagyobb karakteremet, legalább addig a bolygóig, ahol most vagyunk. Én úgy tudom 207 év. De nyugodjál meg, nem a játéktól fog függeni az átszellemült stream. Attól is, de lesz benne extra. Trust me. I'm going to. We can't let these thugs get away with whatever they like. Aha! And Hagyjál már, csobogsz, kis patak. you know whose territory this Extra. Isn't your territory. I'm in a hurry. I'll take you all in one go. Hát, nem olyan kemények ezek. Fail. Get out. Igen, extra juttatások lesznek 300-nál. We were nearly, Hú, de rosszul hangzik. Nothing but a few knuckleheads. I'm just glad you're okay. Antonia, have you seen Chief Oleg? Továbbra is Oleget keressük, a főnöket. He took a group into the intersection. Said it was to clear off the invading robots. Éppen robotokkal verekedik. Na, Tau nem. Nem? Wildfire was around, those thugs wouldn't have dared. Seems like the core of this problem is Svarog's robots. A probléma gyökere azok a robotok. The boss. He appeared suddenly after the guards were redeployed and became a major player in the underworld. Csak nehogy meginduljon a kurzorom a clip gomb felé. Jaj, csak nehogy meginduljon a kurzorom a TO felé. They've occupied the furnace core hub, and not letting anyone get close. Tau, fáradsz vagy? Szeretnél pihenni? Svarog get any of this? He usually doesn't leave the furnace core Őszintén, to nyugodtan interfere mondd when meg. some kind of disorder breaks out in the underworld. Ajaj. A guardian of humanity? Kettőnk közül te szarabul jössz ki ebből. Én el tudom tüntetni a klippet. Looks like your mighty architects weren't as all-knowing as you thought. Can you two Bannolla ki. without quarreling? This Aha. isn't the time. I met meet Svarog and his minions. Right. There's unfinished business here. The chief is still down there. It's only a bunch of scrap metal.
What are we afraid of? Oh, is Zila starting to appreciate our strength? Ja, Istenem, Március, csak maradj már csöndbe. You guys are hardworking. If everyone from Wildfire were as impressive as you on the battlefield, we wouldn't be so hard-pressed by Svarog. Antonia, can you take the mining team back through the entrance to meet up with Natasha? Yeah, sure thing. But be careful. There are a lot of robots up ahead. Ja. Civilek elhúznak a bújsba. Is this the right way? It looks like there's a roadblock up ahead. Investigate. It's completely blocked by the mine cart. What do we do? Hogy borítottak fel egy ekkora csillét, azt nem tudom. Easy. És érdekes egyéb iránt We can't just destroy it. megfigyelni, hogy a legalább fél tonnás csillét egy papírdoboz megtartja. Yeah, of course. Nem akarok én itt pofátlan lenni, csak egy észrevétel. Let me see. Even the pin connecting the body to the chassis is broken. Not to mention the Egyébként rear wheel set bearing. annyi lenne a feladat, hogy This ezt looks like itt, the work of Svarog's minions. ezt a ládát itt megemeljük és arrébb tesszük. We need to find spare parts we can use nearby. We're wasting time. Beep, beep, beep. Jaj, el is felejtettem, hogy nálam van. Milyen boldog voltam arra az 5 percre. You just jumped out on your own, little fella. Isn't your module thingy broken? Beep, beep, beep. My brainwave scanner module is indeed broken. However, manual input for search is still operable. Manual input. Come on, input the name of the object you were looking for. Findy can help. Oh, well, aren't you confident? Let me give it a try then. Where's the input interface? Ah, found it. Minecart pin, minecart wheel set, confirm. Just like that? Beep, beep, beep. Request is being processed. Beep, beep, beep. Match successful. Initiating search for lost item, minecart pin. Beep, beep, beep. Item found. Please commence search according to the Home Use Object Finder Safety Manual. Ja, bocsánat, szótlan voltam. Istenem. Te direkt csinálod? Hallgass már el! Appliances, your most trustworthy companion. Beep, beep, beep. Findy will create a calendar reminder for when you want to visit an Interastral Peace Appliances store. Keep at it. Beep, beep, beep. Based on your Még egy beep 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 és békaügetésbe fogok. Press skip to cancel personalized ads. Bocsánat. Semmi baj. Beep, beep, beep. Findy will create a calendar Hát, reminder for when bazd. you want to visit an Interastral Peace Appliances store. Beep, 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 beep. Potential target object detected. The current search has Megvan. Let me see. Mert a békaügetés. What's that? Is that a hint of respect for Findy? Persze. Tisztelet. Convenient. So, next time Don Hum gets lost, we can just use Findy to find him. Beep, beep, beep. Na jó, nem bírom tovább. Beep, beep, beep. Nem bírom tovább, bocsánat, nem bírom. Csak hallgasson már. Megtaláltam, ami kellett, és meg csak nem is ide kell. Beep, beep. Based on your search history, I recommend the humanoid tactical microwave. Press skip to cancel personalized ads. Beep, beep, beep. Interastral Peace of Rohamom lesz, én már látom. trustworthy companion. Beep, beep, beep. Interastral Peace Appliances, your most trustworthy companion. Beep, beep, beep. Potential target object detected. The current search has concluded. Megvan. That's everything. You were a big help, Findy. Könyörgöm, ne szólalj meg. Beep, beep. It was nothing. Megígérem, csak ez az egyetlen alkalom, amikor végig kell hallgatni. We're pretty lucky, huh? Amint megvan ez a rész, soha többet nem halljuk. Ezt megígérem. Are you gonna do it yourself? Csak most az egyszer legyetek erősek. You've gotta be self-reliant down here. Watch.
You might learn something. Hogy a helyére ugrott, figyelted? All right, mission accomplished. Quick work. Na, vajon meg fog szólalni? You know, I didn't think you guys had Rámerek worked a day tenni in egy your lives, 1500 forintot. but you know how to get your hands dirty. The cart is about to depart. Nem szólal meg. Furcsa. The robots will have seized the road ahead by now. Whoa! Stop! Stop! There's a big evil hunk of metal right there. That model. It's one of Svarog's lapdogs, all right. Don't be afraid. I've dealt with those robots before. Let's go. Na, ezek magasabb szinten tüskék a körmöd alatt. Pláne a sebzése, majd mindjárt meglátod. Here to crash the party? Turn up the volume. Never stop thinking. My turn. With me out here, how can we lose? Na, talán így. Talán így túlélem. Jó, a kis healer azt kapta. Ez elég nagyot sebez magas szinten. This song's just for you. Ja, és utána még percekig cseszeget a damage. SAS per Kippi. Knowledge is the measure of all things. It reveals truth and falsehood. You have the Sebezhetett worst volna running into nagyobbat. me. 0 points. Next. Let's make it quick. Fail. Get out. Jó. Veri az ideg a csövest. Meg most engem is fog. Try that again. Ja, de várjál, ennek nem gyengesége a fizika. Pretty good crowd today. Keep up my tempo. Nem minden más a gyengesége, csak pont az, nem? Never stop thinking. Mondjuk nem fogja megérni, hogy használhassa. Next. I told ya I could fight. Watch this. Batter up. Reach the Kapta. end of the story in your own way. Csak lejutnék most már. Húzzál a közelemből. Seeing it up close, this vein's even more spectacular. I doubt the underground will ever see it fully excavated. Ja. Menj innen! Elég sokan vannak, ahogy látom. This vein. Na, ott van a This is what a everyone boss. is fighting over. Mr. Svarog, it's such a massive vein. I've never seen Such so a much massive steel vein. metal before. Calculating. Based on the average rate of excavation, this A vein is ChatGPT enough to és supply a Balabog 10 with éves. 231 days of energy, with a margin of error of 7 days. I sense that your reason for summoning me is not the ore in question. State your true intention, Clara. Right. I wanted Mr. Svarog to see that many miners and vagrants have gotten hurt because of the vein. Can you help them? I have already prevented the dispute and taken temporary control of the excavation zone. Ja, tehát egy ilyen agresszívabb békefenntartó. Further variables, there will be no large-scale armed conflict within the next 30 days. I know why you did it, Mr. És a Svarog. következő 30 napban nem lesznek ilyen durva I don't összecsapások. think it'll be enough. The mining team and Wildfire. They don't understand your actions. If only we could do more for them.
My mission is the protection of the underworld. The trust of the minority sample is redundant to my... Jó, tehát az emberek bizalma az úgy nem kifejezetten hagyja meg, ő csak védi az alvilágot. As evidenced by their presence here. Svarog! We haven't settled our final score. Zila, subordinate to Wildfire. Your resistance is futile. The result of my calculation is unequivocal. Remaining in the underworld is the optimal strategy for survival. Nem emlékszem, hogy ez boss fight-e itt most. Calculation results, survival strategies. I haven't got time for your thesis. Withdraw your forces, or I'll lose my temper. Observe, Clara. Even under abject conditions, humans are unable to avoid division and conflict. But Mr. Svarog... Human failure to accept the Kicsit calculation múlja, result is a de... significant threat to the survival strategy of the underworld. Calculation complete. Cuki. Result unequivocal. Én nem az idegesítő kategória, hanem az ellenkezője. The optimal course of action. Ez erősebbnek néz ki, mint a többi. Robotjai nem túl barátságosak. More fashionably dressed too. Hey, ez egyes még divatosabban öltözködik. We must leave, Clara. External variables have triggered a calculation reset. The furnace core hub requires protection. Please, Mills, don't hit them too hard. Szóval ne hűsd meg őket túl keményen. Getting bored of those minions. Time for a real fight. Come at me. Nem, ez még nem az ő boss fight-ja. Ja, ő tud idézni, de jó. Azokat most el kell tüntetni ebben a pillanatban. Például. Másikat is, úgy. Tűzérzékeny, jégérzékeny. Csapatom fele. A többi meg csak létezik majd. Here to crash the party? Keep up. My tempo. I'm asking the questions. Let's test your knowledge. 40%-ra lehet hülyeség. Sőt, biztos. Let's go. Rules are made to be broken. Nem rossz ez. Ultival megoldható. Persze, hogy betauntolt. De nem gáz. Call that defense? Never stop thinking. 60% volt, még kell egy. És akkor 80-ra nő. Csak ne idézzel le még egyszer. Bár amekkorát odaütök. Do you have answers? Let's test your knowledge. 80%-ra már csak beadnám. 0 points. Next. SAS knowledge is the measure of all things. It reveals truth and falsehood. Fail. Get out. Let's go. Ó, és még mindig 100%-os. Jól van, mehetsz, follow up. 0 points. Next. Az igazi spam. Ow. Pretty good crowd today. Keep up. My tempo. Phew. Not bad. How many of these big guys is Svarog hiding? Ó, hogy mennyi van ezekből? Wildfire has never been able to take him down.
Svarog's forces are too strong. We don't have enough firepower. Nincs elég tűzerőnk hozzájuk. Nem is kell. Majd magunk mellé tudjuk állítani That girl is idővel. best pals with Svarog. She's always following behind him. He wouldn't harm her. I guess I'm just used to seeing them together now, even if I don't understand it. Let's look for the chief. No need to look far. Na végre megkerült. Nice work, Zilo. A We were attacked bátyja. on both sides by robots. Who knows where they came from? We thought we were in it for the long haul. Na, ő a főnök, elvileg. Chief, is everyone okay? Is anyone injured? We're fine. We're used to it at this point. We sent those pesky robots and ragtag troops packing. The mine should be quiet for a while. And, who are your friends here? Audenciát kérnénk, nagy uram. Így fél óra után. That sample brought Mire down megleltük. from who knows where. They need a favor from Wildfire, so I brought them with me. It'll be faster if they explain. Ja, ha mi magyarázzuk, egy gyorsabb. Azt mondja, nehéz megtalálni. That's quite the tone to take on our first meeting. I won't forget you in a hurry. Hát ajánlom. So, you went to all this trouble to find Wildfire. What help is it you need? Hát kicsesztek minket a felső világból, főnököm. I didn't know you'd put on a show for the overworld too. Impressive. Well, this is new. Wildfire can barely take care of the underworld. And now outsiders are looking for Azt mondja, assistance magunkra is from alig us. tudunk vigyázni. Hát az megnyugtató. Stellaron you speak of. Never heard of it. But if it's a secret that even we locals don't know about. És csak úgy megegyezném, hogy ő is a hasbeszélés művésze. Akárcsak én. Én úgy beszélek, hogy nem is jön ki hang a számon, én telepata vagyok. The current Supreme Guardian is a liar who uses sweet words to deceive the underworld. She's never cared about our survival. Stop right there. I won't allow you to insult the Madam Guardian. Az indulatok. Miss Overworld. Miss My words Overworld. may be painful to you, but every one of them is true. Go out into the towns and hear for yourself. See how the people here suffer. I haven't gotten close to voicing the extent of the underworld's grievances, young lady. But I will respect your request. I will leave it at that for now. Jó. Let's get Nem fogja baszogatni az The name that őrzőt. came to my mind was Svarog. Most is tisztán hallottam, hogy azt mondtad, hogy pénz. Why would a mere robot in the underworld have knowledge of important secrets? Pénz. Sworn enemy. Baszki, tényleg aranyhal vagyok, komolyan ki... The young master here is Ja, closer. értem. Svarog is a cold, Azt hittem tényleg kimondtam. És He már arra recognizes sem only the emlékszem, dead mert mondjuk kéne. reason as calculations. Svarog is not against Wildfire. Or perhaps I should say, Wildfire isn't even of concern to him. That ancient robot witnessed the war. If you're looking to pick up a thread, he may well be your best source. Jó. Tehát csak azért is a Svaroggal kéne beszélni. Ilyen ősi gépezet, ő minden áron az alvilágot védi. Nem igazán érdeklik az emberek véleménye, meg úgy semmi. Valóban ilyen öreg lenne. Elég újnak tűnik ahhoz képest. Don't judge a book by its cover. Ne ítélj könyvet a borító alapján. Centuries behind me. Would you be able to tell? Azt mondja, jó maga mögött is van néhány száz év. long life species. None of them look like you. Hey, would it kill you to play along? Itt is vagyok, siettem. Sokat beszéltek? Don't forget, if Svarog hasn't heard of your Stellaron, Beep, beep, then I'm beep. afraid Ennyiben elmondanám, úgyhogy jó jártál, Holly. We need to think of a Pont way to jókor convince jöttél. Svarog to communicate with us. Or get him to hand over his memory bank. We could go through it ourselves.
What should we do? Akkor jó van. We've tried repeatedly to negotiate with Svarog, but he rejects every effort. He believes that wildfire is a threat. Still, if it were you guys... Jó, tehát tárgyalni megpróbáltak már a robottal, csak minden találkozót úgymond elutasít. Nekünk viszont talán van esélyünk. Értsétek úgy, szarrá kell verni. Again? I'm starting to get nervous of arranged rest on this planet. As for our Silvermane girl here, do you have time? I'd like to talk with you in private. Jó, a helycegnőt pedig szépen lassan átneveljük arra, hogy minden szögből látja az eseményeket, mint olyan. Meg hogy ne legyen előítélet egy. Ezek már 22-esek. Open karakter menü, jó van már, mit villogsz? Az atomvillanás. Tessék, megnyitom. Megnyitom. Ja igen, most tanít meg a szintlépésre, amit én már amúgy megcsináltam. I'm not done yet. Szint fel. Oké. Na, 30/30, már csak egy 40 szintet kéne lépnem, hogy ott legyek, ahol most vagyok. Szeretjük a kihívást. I should write this into my next song. No, jó. Nem gondolom, hogy le fogom cserélni őket. Legalábbis még nem. Ha lesz olyan lehetőségem, hogy be tudom hívni a nagy accountomból az egyiket supportnak, akkor biztos meg fogom csinálni, az úgyis anhilál mindent. Oké, és akkor még március. Today me is even more awesome than yesterday me. A mai én még menőbb, mint a tegnapi énem. Oké, relics. Relikviákat is lehet fejleszteni egyéb iránt. 12-es szintig lehet a lilákat, a legákat nem tudom. Van olyan, amiből 16-os szintű mindegyik az egyik karakterem. Vagy talán kevesebb, nem tudom. Oké. Jó. Ott van. Ott, Azt az anchor pointot még össze kéne szedni. Ja, jó, hogy behíleltem. Rögtön elolvasom egyébként, amit írtok. Na majd vissza kell ugranunk az expressra. Szinteződni. Persze, menjél, csak te most pont nem érdekelsz. Is that all? Ha! Ja? Ja, hogy innen jöttem? Értem. De majd nekiállunk farmolgatni. It's getting late.
Where to now? Ha valamivel Farkit ki akarod akasztani, akkor csak annyit kell írnod, amit én fentebb. Én nem akarom kiakasztani, mert aztán majd visszaadja. Miért te streamelni fogsz, addigra elfelejti. Mondjuk tény, hisz pasi. Sosem jegyeznek meg se... Na jó van! Jó van! Diszkrimináció! Oh, you must be Oleg. Szólni fogok a ombudsmannak. Goethe Grand Hotel. Hey, that's not very polite. It's fine. You aren't the first guest. Vannak dolgok, amiket megjegyez, például pénz. És ezzel kiismerül a kapacitás. Ez pont egyel több, mint amit Na jó van már. Eventually, he actually did it. Have you seen that stylish Goethe Hotel? Strictly speaking, it's a branch of this grand hotel. Oh, people with big dreams have big determination. Oleg wants me to take good care of y'all. Here's the key. You'll be staying in our most spacious guest room. Ó, a legfinomabb szobákat kapjuk. Or walk around a bit more first. Fáradt vagyok, alukáljunk. Time to rest again. I hope there aren't any surprises. Remélhetőleg most nem lesz semmilyen meglepetés. Twitch rendőrség, kérem segítsenek, bántsák a streamer. What do you guys think? I think he's a good person. Appearances can be deceiving. Megtévesztő lehet a megjelenés, de én tudom, hogy egy jó ember, szóval spoiler, jó ember. Don't you have something cool to say? Like, appearances can be deceiving? I don't try to disagree. But if you ask for my opinion, it's better to be safe than sorry. Jobb vigyázni. Fine, we'll keep our guards up. Our last hotel experience was eventful, to say the least. One of us should keep watch tonight. Keep watch? Are we space cowboys now? I guess this is the cosmic Wild West. Szóval az egyikünknek őrködnie kéne. Anyone else sleepy? Pretend yawn? Oh god, hell no. How about you set us a good example, Danhang? Egyébként most ebben a végigjátszásban csaj vagyok, úgyhogy Danhang legyél már úriember. Sure. I don't have much need for sleep. Neki amúgy se kell sok alvás. Ez a beszéd. Mi? Majd őrködik. Did you finish talking to Oleg? Hope he didn't make things difficult for you. Nem nehezítette meg a dolgaidat. Though it wasn't the friendliest conversation, we didn't see eye to eye on everything. I've come to know a great deal in a short time. Doubt I'll be able to fall asleep tonight. Kicsit sok az információ. Not that I don't trust you. Még szereti is, és szereti, ha fáj. Guard officer in the underground. There might be people looking to harm you. I wouldn't be surprised if there are. The Silvermane guards have a lot to make amends for down here. Igen, imádom Holly, főleg, hogyha a fejemet ütik, az agyamat, az úgyse tud sérülni. Itt üssél. Ott nem fáj. Forget it. It's meaningless to talk about it now. You don't need to A worry. micsoda? Hát erről van szó. Guarantee that I wouldn't be harmed. He seemed like a man of his word. Go and rest. Ja. Kisvasszony őrködik. Gyorsan körbe loot goblin. Paper pans and a pot of black ink are laid out at the plain wooden table. Tehát értékelő papír. Kicsit visszamaradott a... Very satisfied. Imádom az ágyat. Sose volt még ilyen jó.
Please rate the tea provided in your hotel room. Minden 5-ös. Nem leszek már paraszt. Ó, milyen a bevilágítása? Hát én vagyok az álom vendég. Mindenre 5 csillagot adok. I'm very happy with the excellent service, thank you. It was an average experience, I probably won't come back. I may suggest you to buy some memory foam pillows and velvet quilts. Sajnos csak mi? Csapkodjuk szerencsétlent a virtuális korvácsunk. Ezeket a kijelentéseket nem méltatom válaszra. Jézusom. Very satisfied, very satisfied. Végeztem. Kalapács jobb lenne. Végülis. I lost her. My wish. Your so-called plan. What is the point of it all? Silence! She is my daughter. My only... You soulless thing. How could you begin to fathom? You will never understand. Never! A new world. Csak nem áll le a Stellaron, csak suttog neki az a szar. Such a strange dream. May as well go for a walk if I can't sleep. Az a helyzet, hogy ezek nem álmok, csak mivel bennünk is ott van a Stellaron, az hajtja a szívünket. Így simán halljuk, hogy mit suttog. Sőt, annyit elárok, mi vagyunk az egyetlenek, akik hallják. Szerencsét, hogy nem volt nálam fegyver. No sleep for you either, huh? I've been having nightmares recently. Worried about the future? I can't sleep unless I've worked for 8 hours. Inkább rémálmom volt, kösz. I understand. The more that weighs on your mind, the more your fears become dreamscapes. Actually, seeing as there's no one around, can I ask you some things? Persze, angyalom, interjúztas. Source of disaster. Tehát ez a Stellaron. How sure are you that you could stop the eternal freeze? Hát mivel már játszottam, azt mondja, jobb lenne, ha dalhangot kérdeznéd, nem tudom, 100%. Jó, és hű leszek a roleplayes önmagamhoz, nem tudom. I see. Well, thank you for being sincere. In itself, it's a comfort to me. You know, it was difficult for me to believe you. Nehéz volt számomra, hogy elhiggyem neked, amit mondasz. Too alien for those that have lived their entire life in Belobog. As far as I was concerned, Madame Cocolia's order to arrest you sounded reasonable. Aha, tehát a letartóztatási parancs észszerűnek tűnt. Valamit biztos felfedezett benned. Valamit, amit én még nem tudtam észrevenni. Mi okozhatott benne ilyen drasztikus változást? Na, akkor is a parancs az parancs. Katonák dolga, nem a katonák dolga megkérdőjelezni a felettesük parancsait. Nem volt választásod, csak egy bolond követő parancsokat vakom. Nem akarom sértegetni, mert tényleg jó gyerek.
want you to absolve me. The truth is, I didn't have every confidence. Szereted a that I was doing the szerepjátékokat? right Nem. thing. Nem! But the sense of Nem! duty to Hagyjátok már carry out abba. an order is bound to prevail with me. Hagyjátok már abba. Overworld Beszarok soldiers on the front rajtatok. line would lose their lives in droves. And yet, És the még ebből Fragmentum's is. advance Még would remain ebből is. unaffected. Nevertheless, that was her reason for deploying all the Silvermane guards to the front line. The transport line for supplies in Geomarrow remained open. The passage between the surface and the underground ceased. I approved of that decision. I never thought that the underworld would sink into such ruin without the Silvermane guards. Perhaps Mother was wrong. But how can I change her mind? I've tried, but she won't listen. Tehát nem tudta, hogy ilyen változások fognak bekövetkezni az alvárosban azért, mert az őrök kivonultak. Megpróbálta meggyőzni az őrzőt, csak nem hallgatott rá. Na, majd segítünk. Help me change the mind of the Madam Guardian? Not easy. Nobody knows that Senki sem better ismeri than I jobban, mint én. Oh. The more I think about it, the more disoriented I get, which in turn makes me think about it even more. I just want a better life for the people of Belobog. The world is more complicated than you think. Let's work together, maybe we can make a change. You can't save the world alone. Tulajdonképpen 3 választásból 2-nek ugyanaz a tartalma. Dolgozzunk össze. Maybe you're right. Talán igazad van, vagy mégsem. Right now, I just need more time to think. Jelen pillanatban csak időre van szükségem, hogy gondolkodjak. Let's forget our problems for a while. Sétáljunk egyet, csak ő meg én. Abba hagytam. Bocsánat. Spoiler, nem kettesbe leszünk. I can't remember the last time I went for a walk like this. Nem is emlékszem, I mikor never thought sétáltam I'd egy take one through utoljára. such a strange place with someone I'd only just gotten to know. It's so quiet here. I'm not used to it. Annyira csendes itt minden, nem vagyok hozzászokva. Quieter things are around you, the louder. I'm surprised the vagrants in the Great Mine go after the mining teams. They must be desperate. Still, whatever their situation, a crime. Bocsi, angyalom, kicsit. Itt vagy ő. A loot az loot. De ő legalább jobban billegeti magát. How much longer can you last with your current supplies? Tessék. Is that Zila? Jaj, nem már. Let's go take a look. I know. I'll go to Rivet Tower and Francba. bring them back for you. It's too dangerous to go alone. Get Oleg to send someone with you. The rest of Wildfire has barely gotten any sleep the last few days. They should rest. They'd only be holding their eyelids open and slowing me down. Besides, didn't you say some of the miners were gravely injured? Lives are on the line. Megint gebasz van a bányában. Sounds like we arrived just on time. Jó, elkísérjük a Aren't you supposed csajszit. to be sleeping? What are you doing out here? Szerintem nektek nem aludnotok kéne. Up to no good, perhaps? Rosszban is We're just having a fántikáltok? walk, neither of us could sleep. You can rescind your baseless accusations. Walk somewhere else then. Azt mondja, sétáljunk máshol. Easy, Zila. Maybe they can help. Ezek után? Hát nem tudom. We're not helping anyone with a temper like that. Tudod mit? Tudod mit? Hey, come on now. Zila's got a sharp tongue but a soft heart. She didn't mean anything. Here's the situation. The clinic is packed full of people injured in the mines incident. Since you helped us resolve things, Zila and I have been busy caring for them. As you know, the underground is lacking resources to begin with. Add on the sudden nature of the incident, and it's no surprise that the clinic is almost out of medical supplies. A klinika majdnem kifagyott az orvosi ellátmányokból. Somehow. Van esetleg több város a világban? Get sample to acquire some... Nem, kösz.
kecskére a The situation in káposztát. other towns is even worse than ours. As the fragmentum spreads underground, more Több monsters városból go áll az roaming around and alváros causing is. trouble for all the towns. És That több means more részből. vagrants in the mines. The town's resources have been swallowed up by the fragmentum. To get anything now, people have to risk their lives. Easy now, Zila. Anger isn't good for one's health. A dű nem jó az egészségednek. Hú, basszus. Akkor most ebben a pillanatban tudtam meg, hogy A few haldoklom. years ago, the fragmentum began to nem seep igaz. into the town center. I used to manage an orphanage and clinic there. But after the fragmentum corroded the area, I had no choice but to move here to Boulder Town. After all, I have to survive myself if I want to save more people. Go to a corroded town to collect some useful resources? I'm in. Megyünk gyűjtögetni. You want to come as well? But you look quite tired. Hold up. I never said you could join us. Azt mondja, People's lives are at stake. Why wouldn't you want another person to help? Besides, I have some experience with the fragmentums. I'm sure I will be of use. Well, just don't slow me down. Zila's lack of outright rejection means she approves of you. Értem, te... With you all accompanying her, my mind will be more at ease. Come, let me give you a list of materials we need. The place you're going to Nem is tudom, mennyit kell össze, talán 3 dolgot kell Follow the path through összegyűjteni. the mountains to the north for a bit, and you'll arrive there. Let me think. I'm almost out of metal plates and bandages used for immobilizing broken bones. Oh, also rubbing alcohol. I kept a bunch at the orphanage, since the kids often got into tussles. I didn't bring it with me when I left. Lastly, painkillers. Fájdalomcsillapító There should be a alkohol. bunch stored in the old lab. És Hopefully they haven't been kötszer destroyed by talán? monsters. Nem figyeltem, mi volt az These első should be dolog. enough to get by for a bit longer. Be careful. Don't push yourselves too hard. Metal plates and bandages, rubbing Aha. alcohol, and painkillers. Hát akkor 4 Got dolog it. lényegében. Let's go. If we leave now, we can still make it back before sundown. When it comes to helping injured people groaning in pain, the sooner the better. If we hadn't happened to be passing by, were you really planning on going into the Ja, itt már összegyűjtöttem mindent, ugye? Of course. What's all the fuss about? I've done that loads of times. So reckless. According to the rules of the Silvermane Guards, any expedition into the Fragmentum must have a squad of at least 4. Ja, igen, most. We're here. This is Rivet Town. Everything Rivet Townban looks is van egy familiar. Calix. Let's go. And watch Pont your itt step. van valahol. I haven't been here in a long time. There are Odáig kell majd fölmászni. Az árvaházig. Nem lehet ilyen egyszerű. way over there. See that house on the hill? That's Natasha's old orphanage. After Oleg found me, he sent me there. I spent over half my childhood in that Fél place. gyerekkoromat azon a helyen töltöttem. Ez lenyűgöző. Ez elég sok idő lehetett. Natasha said that the house was donated by some rich businessman. Whatever his business may have been, he must have been a good person. I miss those carefree days as a kid. Hiányoznak azok a gyerekkori napok. What? Nothing to say? No, it's just... This place seems familiar somehow. Ó, igen. Never mind. Azt ugye ismerősnek tűnik ez a Weirdo. hely. Look down there. See the mess that remains of those old stalls? That's Rivet Town's market. The supplies Natasha wants are probably there. Let's keep moving. Watch out for Oké, ott a piac. enemies ahead. Hagyjál már a mézahed, ezt figyeld, ezt a taxot. Restaurant? Azt se The tudják, mi most van. famous restaurant in town. Natasha would bring the kids Jaj, to ezeket eat is while here szeretem for a nagyon. special meal. So, did she ever bring you?
Do I seem like I was a Vagy good békén. Facilities here seem to be in pretty good shape. Not like those of a place that has been abandoned for years. Now that you Ezeket nem mention tudom it, miért gyűjtöm. Úgy érzem magam, mintha elderingeznék. Össze-vissza rohangál. Én csak gurulni nem tudok. Szia, Kondi. Mondhatnám azt is, hogy konnichiwa. There's a bunch of crates piled over there. Mik a nagy Maybe we can find helyzetek? what we're looking for. Remélem jól telik a kedd. Nem van semmi, chillezünk. If you need to, clear the area before Kicsit you dig megnyomjuk a for the Honkait. supplies. Haladni kéne, mert jön az új történetszál. Vagyis a történet folytatás. És nem bírok a pityfámmal, úgyhogy muszáj vagyok végig grindolni a történetet. Az egy bossláda, az most nem érdekel per pillanat. Hagyjál békén szépen kérlek, elígy a seholba. Igen. Ezt ki lehet nyitni? Valahogy már ez ki lehet nyitni. Ja, látom. Destructive Impulse. Na, örömmel jelenthetem be, megtörtént nálam is a generációváltás, ma átvettem a PS5 csomagomat, a régi konzolt pedig beszámíthattam, bízván, hogy lesz majd egy szerelő vika. GG. Hát akkor most már mehet minden is a csatornán, Kondi. A grafika az már nem akadály. Kíváncsi leszek, hogy mi látszik majd belőle. Biztos, hogy jobb lesz. Minden is. They can't have come too long before us. Let's go then. We need to find something, even if we have to search every corner of this market. Tényleg, Holly? Elfelejtettem megkérdezni. Sikerült beüzemelni a droid kemet? Muszáj lesz őket kinyírni, ugye? Addig úgyse hagynak békén. Never stop thinking. Fail. Get out. Na, kellett a fájás, látom. Reach the end of the story in your own way. Aha. Képek várhatók majd a DC-re. Na, lesem majd. Még egy boss, az 25-ös. Thanks but no thanks. For the time being. Itt kéne legyen a kötszer. Jaj, ugye nem. De. Eric? Eric? Hey, Brat! How could you come here by yourself? Don't you know how dangerous this place is? Zila! You aren't the boss of me. I can go wherever I want. It's none of your beeswax. Ja, már keménykedik a 8 éves. Hid them all here. Not bad, kid. But if we didn't take care of those monsters, what were you planning to Szerinted do? eljutottam odáig? Botokkal bíbelődtem. Ja, értem. Majd szépen leteszteljük, mindjárt összeszerelem. Na majd akkor egy test stream, az mehet, Kondi. Valami izmosabb gameből. És mit tervezel rajta majd játszani? There's always a way. That's enough. He's just a kid. Can you share the materials? They'll help injured people. Kunyeráljunk egy 8 évestől. Everyone in the underworld knows this brat is a no-good thief.
If I remember correctly, even the clothes you're wearing came off another kid's back. Van még pár About cím that. talomban? Kíváncsi leszek. Tell us, what do you even want metal plates and God gauze of War. bandages for? Ezt nekem is We végig need them kéne. to save people. Egy God of War-ral se játszottam. 200. 200? What? 200 shield? Are you kidding me? You want to negotiate? I don't have any money with me. What a rip-off. Mennyit ér 200? Not much, but I didn't bring my coin purse. Meg ezen lesz akkor DS befejezve. Actually planning to give this little crook money? I'm telling you, this is his same old trick. No! Not this time. I really need money. My daddy. Pretending to use your dad again as an excuse. If he knew about this, you'd be in big trouble. Na. Ez a sírás... Mila, that's enough. Izé... It's Eric, right? Here. You can have this. What's this? This is a medal given to me by the architects. See that blue stone in the middle? That's a geomero crystal of the highest purity. Ó, vagy You need money for your family, teljes right? tisztaságú Take gyémántot this adunk a and show it to gyereknek. a knowledgeable buyer, and they'll Hamarosan instantly mehet a know faszba how is. valuable it is. Fazmó van izére, PS5-re vagy mi? Az meglepne. Thank you. But you'll have to promise me one thing. You'll never steal other people's things again. Meg kell ígérned, hogy Promise? sosem lopsz el olyat, ami más tulajdona. I promise. I'll never steal things again. Jön nem sokára konzolra is. Ne bassz. If you go back on your promise, I'm going to bring my silver Hajrá, guards Kondi. with me and catch you myself. Here, take the medal and go back to the town. We already took care of any threat on the way. You'll be safe. Hát ezt nem mondanám, hogy útközben már minden ellenállást megszüntettünk, mert minden mellett elsprinteltem. Biztos jó lesz. Menj csak gyermekem, elintéztem már mindent idefele jövet. Something real scary in that house up on the hill. Oh, right. The road across from the market is blocked. If you want to go further, you'll have to go to the shopping street. Got it. Thanks for the tip. Természetesen blokkolva van a főút. Was pretty important to you, right? Are you sure you're okay just giving it to Eric like that? If it will make him change his ways, it's more than worth it. What if he doesn't? From a young age, my mother taught me to be forgiving and to preserve the goodwill in people's hearts. Even if I am but a small glimmer of light in this world, I must try my best to shine brightly for others. I must give him a micsoda chance, monológ. Yula, because other people can't. Nekem kell adnom esélyt neki, mert más nem fog. I don't really get what you just said. Anyway, we should get moving. Eric said that we need to take the shopping street to go any further. I think I still remember where it is. 2024. augusztus elvileg, de már ugye 23 végén kellett volna jönnie. Tehát csúszik. Aha. Na hát, arra kíváncsi leszek. This is the street, all right. The orphanage should be at the end. These shops and signs. Why do I feel like I've seen them before? Ja, hogy itt volt egy továbbvezetős. The entrance to the orphanage is up this way. I wonder what the old place is like now. Maybe some Sziasztok. things will still look familiar. Peace. Almost there. I didn't expect Azt nézd meg this utána, place menj to be már so innen. well preserved. We made it. It's been so long. But
These crates have been sitting here for many years. Kiakadok. Tesó osztogatja nekem Messengeren, hogy milyen koktélokat iszik Olaszország Sorrentóba. Hát ez a szommegel. Na majd küldök neked én is holli, meg le vannak mentve az olasz nyaralásomról a dolgok. Even having any supplies is a miracle in itself. Lehetek én is jó fej. No. Empty. How are they all empty? Who could have... Kecsek. Careful! Enemy behind you! Gondoltam, hogy nem úszom meg a boss fightot. That's a big one. That's what she said. I've only seen this kind of monster before in the restricted zone. I don't care how big you are. You dare sneak up on us from behind. This is it for you, pal! Here to crash the party? Let's rock! Egy karakterem sincs, ami egy gyengesége lenne. Never stop thinking. 0 points. Neki legalább nem számít a méret. You have the worst luck running into me. With me out here, how can we lose? Let's go. Jól hallottam, I don't care how big you are. Erre bezzeg fölfigyelsz. Olyan vagy, mint a Reni. Mondjuk ilyet nem kéne mondanom, mert most így kimondtam. Figyelj, 5 percet adok és megjelenik a chaten. 5 perc és a Reni itt lesz. SAS Perkipi. Knowledge is the measure of all things. It reveals truth and falsehood. Ready to lose yourself? Fight it or rock with it. My music. Conquer us all! Fail. Get out. Rules are made to be broken. Most rajzol? Á! Kettő nem üti egymást. Mekkorát baszok, Jézus! Mármint a sebzésügyileg... Fú, jó, ezt a mai napot ezt én elengedtem, én nem akarok beszélni inkább. Kommentár nélkül lesznek a streamek. Komolyan mondom, elgondolkodtam egyszer, mi lenne úgy streamelni, hogy kommentár nélkül. Egy facecam nélkül. És csak így lennék, aztán vagyok. Take this! Hagyd már békén szervált. Never stop thinking. Hozzád baszom a Bibliát. That was it? It was 3 against 1. It wouldn't have been so easy on your own though. Nah, I could have taken it on by myself. Jaj, hát persze. Hát persze. But still, fighting alongside you two was pretty fun. Should be all clear now. Let's poke around. The kids at the orphanage were always getting into scraps when we played out here. Jaj, csak nem klippet akarták küldeni, Holly. Hát sajnos nem vagy VIP. I just hope the monster didn't get to them. De ki hinné? Huh? What are you talking about? Küld át, jaj. This building? This playground equipment? I've seen it all before. What? Come on. The overground and underground have been sealed off from each other for over 10 years. Legalább 10 éve, az 10 éve van elválasztva a két, a felső világ és az alvilág. Viszont a kis csaj mégis azt mondja, hogy ismerős. Yes, it's a possibility. That would explain why my memory of it is so blurry. Come on. I need to look around a bit more before I can be sure. Kicsit jobban körbe kell néznem, mielőtt biztosra mondanám. Musicians of Belobog Volume 4. Oh. We've looked everywhere but here. Köszönöm. I hope my memory is right. Akarom tudni. Nem akarom tudni. It's barely damaged.
Nat wouldn't have expected her old supplies from years ago to have stayed in such good condition. You should still check the expiration date for Oh, things like bocsánat. rubbing alcohol. If it's expired, it won't be effective. True. Let me check a few bottles. Huh? The fuck? What's this? This is... Dészedésbe rakjam? Ah, This is... something from when I was a klippek szóval ezt child. említeni. When you were a child? Are you sure? Tehát ez a játéka volt. You came to this town as a child? Just a coincidence. Could it be when you were a child? Igen, ő innen... Ő alvárosból került föl. I remember now. Tehát ő itt nőtt fel. I used to live here. Tehát az Before the őrző architects az took a me away. nevelő anyja. Before Madame Cocolia adopted me, I used to live here. I'm an undergrounder. Epic You're- plot twist. An undergrounder? Wait a minute. You're saying that Cocolia, the Supreme Guardian, adopted you? Then... Yes. I'm the successor chosen by the architects. In the future, Ő fogja I will megörökölni a become the hatalmat a guardian jövőben. who leads Belobog. Ő lesz az őrző. Why? Why didn't I remember this until now? Miért nem jutott eddig My eszembe? childhood memories are so... Gyerekkori emlékeim olyan homályosak. Túlságosan kicsi voltál, hogy emlékezz erre. Kokóli biztos csinált veled valamit, hogy elfelejtsed. Tudom, hogy nem lepne meg, de inkább Architects said that the guardian successor is selected from among all people in szedje meg a Belobog. klippet is. Selection process can take anywhere from a few Mentek years már a to a few horny jailbe, decades. komolyan mondom, szólni fogok Razinak, hogy nem During bírtok that magatokkal. time, all children of the appropriate age in both the overworld and the underworld will be tested. In the end, only one child deemed as worthy will be chosen. I must have been chosen from among the children here and then taken to the surface. Szavazott börtön. The kids at the orphanage are always coming and going. I never thought that there would have been a future Supreme Guardian among us. Does Nat know about this? Could she have been keeping it a secret? I don't think she knows. The selection of the successor is done with utmost secrecy. And the child chosen must completely say goodbye to their past. And thus, I became the daughter of Madame Cocolia. Az mi a túró? Az My egy only Fall Guys-os identity is emót? that of guardian successor. But I'm not good enough. Every day I see Silvermane guards sacrifice their lives in the Fragmentum, but I've never had the resolve to try to change Mother's mind. The underworld has been struggling, but I never tried to help. I didn't Az even alvilág know that it was szenved, my mégsem own próbáltam home sose that segíteni. had fallen into such a dire state. Nem tudtam, hogy az egykori In otthonom the ilyen end, keserves I haven't állapotokba been able to süllyedt. guard anything. How could they have thought that I was worthy to be the successor? Nem tudom, de jailnek Hey, tökéletes. are you done? Huh? Wow, wow, wow. Igen, az egy So Fall annoying. Guys. What? Na. Emocionális helyreigazítás. What? You thought I should feel sorry for you after your little speech? You can hide in your palace while you fuss over your overworld problems. And on the front line, it's not even you who's putting their life in danger. But in the underworld, what do we worry about? If we'll have food for our next meal, or survive to the next week. Even if I am but a small glimmer of light in this world, I must try my best to shine brightly for others. Didn't you say that? Well, You dare you to really use want my to own protect spells everyone. against me, What are you Potter. standing here crying for? Get to it. Ez a story mód, ez a normál, Kondi. You're De igen, nincs benne más, You're csak right. story mód van benne. Self-pity doesn't help solve anything. Ez egy ilyen lineáris. Sila, Szóval igen. usually when I feel sorry for myself, I am met with gentle consolation.
Never has anyone dared to be tough and make me snap out of it. Az igen. I'm no good at consoling, but I can hit you on the head a few times, no problem. I can tell that you Azt have a hittem big ilyen burden to online carry. is van benne, questek meg Why do you ilyenek. force yourself Nincs to? benne. Az egyetlen multi része az az, hogy kölcsön veheted csatákra más emberek karaktereit. Yeah. Majd ha Lady Branya. úgy van, akkor mutatom, hogy hogyan. Miss Future Supreme Guardian. De csak azoknál a csatáknál lehet kölcsön venni egy karaktert, aminél előre megszabhatod a csapat összetételt. Tehát az ilyen random verekedéseknél nem lehet. Ez az egyetlen ilyen multis aspektusa. Okay. I'll indulge in old memories with you for a while. Ja, olyan jól elbeszélgetnek, hogy én közben elpárolgok a háttérbe. I should let those two be alone for a bit. Ja. The only thing left to find is Fájdalomcsillapító. painkillers. I'll see if there's any nearby. Hol a tökönbe van az? Ja. Értem. Hát nehezen találtam volna meg. Oh, it's here. We found it. Thank you, Perkins. Na, szerintetek a kisfiány? Warning. Warning. Danger detected. Szia. I mean no harm. I'm just passing by. I'm a gunner. Protect, Clara. Initiating active defense mode. Perkins, don't! Stop! I've seen this person before. She's not bad, right? Igen, azt hittem ilyen online is van benne, questek meg... questek vannak benne dögivel. De mondom inkább story game. This place is dangerous. Most, hogy abban maradt a beszélgetés in-game, mehet a loot vadászat? Ez olyan itt nincs. I'm looking for medicine to help the injured. Ja igen, ő már itt így átfésült el. I came here for these painkillers too. Ő is a fájdalomcsillapítóért There are a lot jött. of people hurt at the Vagrant camp. I guess the miners are no different? Oh jaj. Hát most erre valami megoldást kell találni. Everyone could just get along. Things would be easier. Ha mindenki jól kijönne egymással, a dolgok sokkal egyszerűbbek lennének. Here you are. I hope the medicine is of help to you. What's your relationship with Svarog? Mr. Svarog. Ő a családom. He's my family. I met Mr. Svarog when I was real little. He took me in and took care of me. Igen, Svarog a kurva nagy robot, ami rávigyáz. What happened back in the Great Mine. Mr. Svarog doesn't trust any humans besides me. S egy másik emberben se bízik, csak benne. Miért támadott ránk? Miért akar közbeavatkozni a bányában történt incidensek során? Vagy mi? Mr. Svarog doesn't want to hurt people. Nem akar bántani senkit, de a kalkulációit követi, meg az analíziseit. He thinks that interaction with humans is inefficient. Wildfire wants everyone to leave the underground, but Mr. Svarog wants everyone to stay here. According to his calculations, the overground is already unsafe. Aha, tehát ő itt akarta, még a Wildfire ki akar szabadulni innen, ő itt akar tartani mindenkit, mert a felső részét a dolgoknak nem tartja biztonságosnak. Hát az alvilág se biztonságosabb, ugyanolyan szar a helyzet mindenhol. At least according to Mr. Annyit így Svarog's elmondok. calculations. He says that his responsibility is preservation. To do that, he must make decisions that best protect humanity. Olyan döntéseket kell hoznia, ami az emberiséget szolgálja. Igen, előbb vagy utóbb az alvilág is szarban lesz. I know that Wildfire wants to talk to Mr. Svarog, but no matter how many times you talk to him, Nem tudom, hogy hányszor beszélgetnek egymással, vagy ülnek le tárgyalni, nem változtatja meg a véleményét. trust me. I'll try to persuade Mr. Svarog.
Hopefully one day he'll finally listen. Jó, ő majd nyaggatja. Clara, what are you doing here? You're Miss Sela from Wildfire. Nem fogjuk megúszni a verekedést. Vagy megúszunk? Nem emlékszem. De megúszunk. Why are you Okay. helping the vagrants look for medicine? If they're so great, how could they make a little girl go around running errands for them? No, it's not like that. I wasn't made to do anything. It's just that the living conditions for the vagrants aren't great. There's not even a clinic in their camp. So I wanted to help them out. Hát a másik táborban is elég szar a helyzet, nekik meg klinikájuk sincsen. Everyone just wants to survive. Nem igazán rossz emberek, csak túl akarnak élni. Miss Sela, did this medicine belong to Miss Natasha? Then can you give me some? The vagrant's injuries are quite serious. I see. Let's split these painkillers then. Ja, elosztjuk. Really? We don't need to ask Miss Natasha first? Ne, dehogy. She won't mind. Although this will make it more difficult for us. She'll understand. She always does. Majd megérti, ahogy általában. Great. Thank you, Miss Sela. Are you leaving? This old town is too dangerous. We'll accompany you part of the way. It's fine. I have Perkins for company. And I have some more things I need to look for here first. Understood. Be careful, though. Na, megvan a fájdalom csillapító, meg megvan minden is. Metal plates and bandages, rubbing alcohol. Let's go Jó, report megvan to minden. Natasha in Boulder Town. It won't take long to Tényleg Kondi, te tervezel majd ezzel játszani? Neked ez a stílusod úgyis. Ide majd még visszajövünk, vagy jövök offline kifosztani. Megvan az alkohol, a fájdalomcsillapító, aha, milyen buli lesz. Trippelni fognak az ágyon a betegek. Nat, we're back. That's our Zila. Nothing if not punctual. So, did you Hát, find hogyha any segíteni useful nem supplies? segítünk, akkor egy mágikus utazásra elvisszük majd a pácienseket. Let me see. Metal plates, gauze bandages, painkillers, rubbing alcohol. Ah, perfect. That's everything I needed. Huh. It's just there are Kevesebb a less fájdalomcsillapító, painkillers mint than I'd gondoltam. expected. Did someone break into the storage room? Nem, anyám, elfeleztük. We shared some with Clara. Clara? Huh. If she was there too, then I understand. She wants to look after the injured vagrants, right? Clara's always been a kind-hearted girl. I think you made the right Szemezgettem decision. vele PS5-tel, most már amúgy is lehetne. Still, Kíváncsi means I'm leszek, going to have to draw up a detailed dosage plan. ha egyszer elkezded. Hey, don't Vannak worry. benne nagyon I'll baszó help you. átvezetők. Szerintem, hogyha ilyen... I assume you Ha ilyen have more important gyorsan things to be haladok, getting on with, akkor right? a következő Oleg will be streamre waiting, not to eljutunk mention your two companions. ennek a bolygónak a csúcspontjára. Hát az bazd meg. Futkosott a hátamon a hideg, amikor először játszottam. Oleg will be waiting in the mansion your two companions. I nearly forgotten about those two. I forgot to say anything to them before I left. I'm sure they won't mind. They seemed in good spirits. Csúcspontja. That old Oleg wants to talk about Svarog. We should get going. Sorry, Nat. We'll have to leave the wounded to you. Tú tényleg No pihenőre worries. I hope fogsz things go menni. smoothly. Elfáradtál, látom. Ó, not less shock. Hol vagy? Angyalom. Jó.
Natasha kell. Ez nem opció, ő kell. A doctor never stops learning. Csak nem tudom fölnyomni 30-as szintig. Huh? Tired already? Egyik kedvenc modim lett a... Ja, igen, egy cukorfalat. Én csak azért kérdeztem, hogy jól hallottam, mert te gondoltál be... Na jó van. Na jó van. Fáraszt a hülyeség. Mondjuk, hogyha még egy órát beleölnék, simán eljutnék a csúcspontra. De nem fogok. Don't worry, I'm completely unscratched. I wasn't worried about you. If you must know, I was wondering. Jaj, nem is miattam aggódott, hanem Bronya miatt. Oh, please. You've barely sat still since they left. Azóta alig ülsz meg a seggeden, mióta elmentek. It's good to have everyone back together. Let me get straight to it. Again? Regarding the Stellaron and your predicament in the overworld, your friends have gone over both with me again. The last time I saw Kokolia, she was an impressive young lady. Mikor utoljára láttam Kokoliát, egy lenyűgöző fiatal hölgy volt. Sőt, nem gondoltam, hogy egy őrző lesz belőle. Rest easy. Wildfire won't go behind your back on this. Your plan sounds a bit like the ravings of a drunken miner, but at least you're offering a road forwards. We Underworlders haven't had a road to anywhere for a long time now. Jó, tehát ők hajlandóak segíteni, mert egy kiutat szolgálunk nekik. Vagy szolgálhatunk. Ravings of a drunken miner is a little harsh. Maybe it is. But I think we need to set our sights on something a bit more realistic. You guys want to know the whereabouts of the Stellaron. Wildfire wants to remove the restrictions on the Underworld. In other words, Svarog is the target of both our efforts. Tehát ők ki akarnak jutni azt akarják, hogy megnyíljon az út a felső világ és az alvilág között. Mi meg a Stellaront keresünk, úgyhogy egyeznek az érdekeink. Plusz egy órát úgyse bírnál. Nem-e? Ó, Holly, te nem vagy itt a 12 órásokon. Kettesével iszom az energiaitalt. Jó, mondjuk 8 óra után ott már elfáradok, de úgy pörgök azokon a napokon, hogy le se lehet lőni. Azt se bírod. Aha. Legjobb része a 12 órásoknak, amikor fortikázunk, és 11-kor, és így Tauval már így együtt alszunk a voice chaten, és így én is streamen, ő meg a Discordon, és ott van, lőd le! És így mind a ketten már bólogatunk, majdnem elalszunk. És még hátra van 2 óra! Már vigy, ott mászik a gyerek, lőd! És minden alkalommal így történik. That would be best. 10 óra után már halott vagy. Our scheme is coming along nicely. But I fear that Svarog just isn't the swaying type. You'll understand when you get to his territory. Things never run smoothly down here. What about you, Miss Silvermane? You're the only one here that isn't compelled to do or die with Svarog. I'd like to hear your plan. Well, the Underworld is still a part of Belobog. If Svarog's existence constitutes a threat to the people here, I will of course stand with you. Mikor lesz legközelebb 12 órás? Excellent. An enlightened answer, young lady. And spoken vagy ez ilyen adott alkalmakkor van, meg amikor úgy érzem. Általában nyáron, nyár végén van talán. Októberben, ilyen Halloween-i. Január 28-án van, az az évforduló. Tehát egy évben 3-szor így fixen, közben meg nem tudom, hogyha úgy érzem,
hogy le tudok nyomni egyet, akkor általában lenyomok egyet, de ez tényleg amikor löttyen az agyam és van olyan játék, ami belefér, általában akkor jön. Negyed évente egy szokott. Valahogy olyasmi, igen. Értem, szóval szoktatok fortikázni. 12 órásoknál, ha nincs más kondi. Ez nagyon fontos. Mostanában nem. Ebből a játékból egy full 12... Hát figyelj, haladnék benne, de kiégne az agyam. Ebből 12 óra rengeteg. Bármilyen játékból 12 óra rengeteg. Egyszer volt egy olyan napom, amikor 10 órát folyamatosan grindoltam Destiny 2-ben, és... Szerintem aznap... Lefeküdtem és úgy ébredtem fel, hogy... Mint hogyha... Azt támadtam, hogy kijelentkezek Destiny-ből és úgy keltem föl. No joke. The moles are a part of Wildfire. That's right. It's me, Pitch Dark, the Great. What do you want? De általában előre szoktam szólni, amikor 12 órások vannak. Általában tudjátok jó előre. By order of Chief Oleg. I gotta say I'm a little upset at the thought of you choosing a toddler over your old buddy Sampo. All right, don't get started. But I want to ask you something. Everyone in Wildfire knows the location of Svarog's lair. Why do we need you as a guide? My specialty's in the field, perhaps. Wildfire may know where the base is, but have they ever been inside? Csak akkor 12 óra azok, ha úgy van, és általában úgy van. No, but I felt my way around the outside and picked up more than a few clues. I can help you. You have my word. Let's hope you can walk, Dito. Oleg put this trust in you. Clues for your own shady dealings, no doubt. Hey, what are you trying to say? Name me someone above or below ground that walks the talk like Sempo Koski. My legacy will prove that Sempo Koski was nothing but a willing and devoted servant. Össze fogom számolni, hogy hány ember beszél ebben a játékban a harmadik szemében önmagáról. 1, 2... 3... Ja, van egy pár. Az össze... Nem. Nem az összes. Jaj, ezt nem gyűjtöttem be, silly me. Meg ez se. Hát, tiszta szégyen. Na, Simulated Universes-ni is mehetek most már. 2 more steps. It's just 2 more steps and you're there. Mennyi ilyen kis cuccom van? Tudok nyitni? Biztosan tudok. Meg akarom nézni, mennyi járém van. 2043, az nem is olyan szar. Nem is rossz. Mondjuk Jinguannak is örülnék, ha kinyitnám. Hanya se lenne rossz. Nyissunk egy 11-et. Hát, ha nyitok valami jót. Igazából Himikót kéne kinyitni. Nincsen preservation-es karakterem. Nem is lesz, ahogy látom. Remélem azt nyitottam ki, amit már egyszer. Tingjön. Support karakter. Hát végül is. Nem nagyon használtam.
az exchange-et. Hát, hogyha ki tudok sajtolni magamból néhány ilyen kis cuccot. Ja, itt van, ezeket nem szabad néznem. Nem szabad nézni, nem. Ott pénzért mennek a dolgok. Na jó. Na már költi a VB... Ne. Sosem tudnám ezt megtenni. Egyrészt mert nincs, kettő mert erős az akaraterőm. Vagy stream után. Pattan a pénztár... Nem igaz. Hanya mehet? 30-asra? Egy hanya? Bazd meg! Keverem már a support karaktereket. Natasha. Majdnem ugyanaz a kettő. Kicsit a képességek többet sebezzenek. Oké. Traces. Ez most egy kis fejleszgetés. Jó, hát még mindig elég szarok a statisztikáim, de... Az igen. Natasha Romanoff. Pénz, lots of pénz. Hol? Farki sose lopna, ellenkezik az egyház általános szerződés feltétlenül. Dehogy kell lopni, hát kapom ajándékba. Úgy kéne kunyerálnom a donétet, hogy így rázom a csengőt és így tartom a tálcát, tudod? Egyházi 10. Jaj, bocs. Tovább pörgettem. Még gyorsan körbenézek, aztán megyünk a francba. Mert hogyha ebbe így beleugrok, akkor tudom, hogy nem bírom abba hagyni. Ezt abba kell hagynom most. Offstream még úgyis grindolni fogok. Csak hogy úgy haladjunk, ahogy megálmodtam. Is that a secret code or something? It's an imaginary password that children like to use. Képzeled, mert jelsz, amit a gyerekek használnak. Don't think it's going to be of much use. Help us pry the gate open. Legendák szólnak róla, de sose láttam. Miss March's colorful attempt. Luckily for us, I've already figured out the. Ez olyan, mint a részfaszú bagoly, tudod, hogy senki se látta, de létezik. In and out of Boss Farog's territory. I mean, if you want to see the big cheese himself, you need certification. Certification? Correct. Only prospectors with the right certification can get in or out. Jó, tehát meg kell szereznünk, lefordítom egy beléptetőkódot, hogy átmehessünk a kapun. És mi más hordozna a kód darabjait, mint a kis csicskái. Értsétek ez alatt a robotokat. Time out. Where do we get this certification? Oh, that's simple. You see the robots over by the vagrants? They're all Svarog scouts. Every one of them is commanded to maintain order here. Szét kell cseszni a robotokat, és a kipotyogó cuccokból majd kinyitjuk az ajtót. Nem kell megerőltetni az agyunkat, ez a lényeg. Walking stoplights.
Spelling test or combat Not a test. clue. I never had the urge to go on a Svarog suicide mission before. You guys are the ones that want in. Ja, Why értem. not go and ask the robots? Abban nincs ez... Feels like the people here are all under the supervision of robots. This would be unthinkable on the surface. Robots are merely tools in the overworld. Don't take Svarog as an ordinary robot. He's, special. Na jó, meg egyet nyitok. Mert nem bírok megülni a pityfámon. Aztán leállok. A szerencsejáték rossz, itt kéne megemlítenem. Igen, tudtam, hogy nem kellett volna. Nyitja a lootboxokat. Ingyen volt. Ó, anyám. Gyere le így, ragadj kézen! Na mindegy. Jó. Én nem fogom folytatni. Lehet, hogy vasárnap. Nagyon rossz. Nyis még egyet. Nem. Itt le kell álljak. Le kell állnom, mert tudom, hogy mi lesz a vége. Szerintem, nem tudom, szerintem vasárnap majd folytatom. Addigra bejön úgyis a... Hát... Nem tudom, addigra megérkezik a frissítése az új történettel, vagy a történet folytatással. Majd még meglátom, hogy alakulnak a dolgok. Nézek valakit gyorsan. Kéz átmehetünk kellemetlenkedni. Persze mértékkel. Ezt mondja, Valiant, Dead by Daylight, Division. Menjünk Zsotyához, mert hallgathatom életem végéig, hogy mikor rédeltem a utoljára a saját bástyám. Úgyhogy átmegyünk hozzá. Taktikai réddel. És... ő az, igen. A hét az nem fix. Mint mondtam az elején, ha esetleg az ütemezésből lekerülne bármi, akkor úgyis szólok Discordon, de ne lepődjetek meg, hogyha esetleg a holnapi vagy a holnap utáni eltűnne. Pénteken az péntek egészen biztos, hogy nem leszek. Vasárnap meg majd még kitalálom, lehet, hogy ugyanúgy honkályozni fogok valószínűleg, amennyiben vasárnap leszek. Addig is nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, srácok. Köszi szépen az érdeklődést, és akkor remélhetőleg majd holnap találkozunk. Jók legyetek. Sziasztok!